Szevasztok, nagyon szép estét kívánok mindenkinek. Hát nézzük, hogy engedi-e a technológia, hogy ma legyen egy stream, srácok. Kék halál volt. Nem volt előzménytelen egyébként a dolog, ugyanis 3-szor indítottam újra a számítógépet, és mindig valamiért lassú volt. Belassult, mint a kurva élet, tehát így akadozás, nem vette be, hogy lekattintottam valahova, úgyhogy... Hát ez lehet, hogy ma nem lesz egy hosszú életű dolog, de legalább izgulhatok a jövőben is, hogy megint valami gebasz van a számítógépemmel, és megint egy csomó pénzt el kell rá költeni, hogy egyáltalán működjön. Nem olyan egyszerű, srácok, a streamer élet. Ezt gondolom, akik már régóta itt vagytok, sokan tudjátok, hogy hát valami mindig van. Ez egy ilyen dolog, srácok, sajnos. Én gyűlölöm, tényleg szívből gyűlölöm a számítógépeket, mert nem értem, hogy mi történik ilyenkor. Tehát egyszer megy, egyszer meg nem, és semmi nem változik, nagyon sok esetben, semmit nem változtatok, és megjavul magától. Aztán meg megint nem megy valamiért. Gyűlölöm, bazd meg, mint a kurva élet. Na mindegy, úgyhogy én megpróbálok streamelni ma egyet, srácok. Ha még egyszer valami probléma lesz, akkor meg abba hagyom a gecibe. És hát nem tudom, kifejlem a monitort, vagy valami hasonló. Nagyon szép estét kívánok Foltosnak, Nixnek, Norbinak, Immortal Pearlnek, Rolandnak, majdnem köszöntem önmagamnak, a botomnak legalábbis, Nandi, nagyon szép napot kívánok. Ja, azt hiszem ennyien. Hát már aki itt maradt, ugye a kis kutyaszaros technikai probléma után, Alpacának is nagyon szép napot kívánok. Hát így egy olyan, tudjátok, azért olyan más feeling így most már vele kezdeni a mai játékba, minthogyha minden véletlenül működött volna egyszerre. Úgyhogy meglátjuk, srácok, hogy mi lesz a mai streamben. Hát én biztos, ami biztos, előre is elköszönök tőletek, hogyha még egyszer kifagy, akkor inkább nem idegesítem magamat vele tovább. Szomorú dolog ez. De térjünk rá a Witcherre. Folytatjuk ma a főküldetést. Tehát megpróbálunk utána járni, hogy mi is történt valójában Dettlaffal, a vámpírral, és hogy miért is öli ezeket a bizonyos lovagokat itt Tucson városában. Vagy hát ez nem is csak egy város, ez egy ország. Ez a Tucson. Zsoltnak nagyon szép napot kívánok. Igen, megyünk tovább a fő sztorival. Ugye múltkor sikerült elkészítenünk az igazán baszó páncélt, mégpedig a medve Witcher páncélt. Kifejlesztettük nagymesteri fokozatra, úgyhogy annál jobb páncélunk szerintem már a játékban nem lesz. Kardokat esetleg még találhatunk, bár így egészen jól szuperál a dolog, hogy minden ugyanabba a setbe tartozik, tehát összesen, ha jól számolom, 6 darabja van az egésznek, és mindegyik a medve Witcher cucc. Yes. A medve disznó páncél. Most jön. Dani, nagyon szép estét kívánok. Hát akkor... Nem volt ijesztő egyébként ezután. Srácok, mutatom. De ez egy ilyen kezdés, nem volt ez ijesztő egy kicsit se. Nem. Csak a kontrollerem kapcsolt ki most, bazd meg. De úgy befostam, mint a kurva élet. Na, úgyhogy akkor menjünk, srácok. Azt a megveszekedett kurva anyját rohadt életbe. Na, szóval. Egyébként azt hiszem, hogy rekordot döntöttünk a mai stream kezdéskor, ugyanis azt hiszem, hogy egy szót. Köszi. Levettem a játéknak külön a hangját, nagyon kedvesek vagytok, hogy szóltatok, köszi szépen. Hát ugye technikai probléma miatt így maradt a dolog, mindent itt kutyaputtában és káromkodva nem tudtam beállítani ezek szerint. De most már akkor minden fasza, elvileg. Hát próbáljuk meg, hogy működik-e a dolog. Itt vagyunk, Geráltal. Nézzük, srácok. Valamit még gyorsan mondani akartam. Hát nem tudom, mi volt, mindegy. Micsoda?
Nem jó a páncélom, azt akarod állítani? Elég zsoldos kinézetű. Na, szóval keresd meg a cipőpucolót munkaidőben. Hát remélem, hogy most dolgozik a cipőpucoló. Micsoda? Hát de ne... Mi az, hogy jöjjek vissza napközben? Hát, ja, hogy jó, még túl korán volt. Csak hát ugye 7 órakor már 7 ágra süt a nap. Hát mert 7 óra van. So how would you explain it? Whether it pours for a week or the sun bakes our pates, we're always mud up to our ankles here. You can't blame me for Beauclair's fickle weather. Fickle weather? I've seen you. You empty your chamber pot in front of our shop each morning, so folks will dirty their boots, go to you Csaló to get a them cleaned. kisrác, A a cipőpucoló. far-fetched conspiracy theory, sirs. I'll conspire to welt your bum with my belt. Come here. Leave him alone. Just who the spit are you? Hát figyelj, én egy Witcher vagyok. Az apja, tudjuk ezt hazudni? Hát nem fogjuk. Egy Witcher. A Witcher, and I'd advise you to go back where you came from. I thought witches defend men from monsters, not cheats from justice. Hát Need to rosszul talk to the tudtad. boy. You can chat to him all you like, after we tan his hide. So stand down. Meg lehet engedni vajon? Not gonna happen. Franc. Won't it? Majd visszajövök. We'll thrash you as well. Jó, hogy most rám támadnak ezek a buzik. Ne! Ne! Hé! Csak a gyerekkel akartam beszélni. Még azt sem tudom, melyik gombbal mit csinálok. Bassza meg a pék! Bassza! Hű! De! Megtaláltam az X-et, várjatok! Ez az! Üst! Jó, nagyon-nagyon megalázó volna kikapni. Bassza! A Witcher kurva 700-át! Jó, kivettem! Kellett nektek itt izmozni, mi? Jó, ez nagyon fáj. Menjünk innen. Oké, így már jobb helyem lesz, király. Nagyobb hely, nagyobb pofon. Pű, nincs ilyen mondás, de most lett. Illetve hílelek is közben. Biztos, ami biztos. Ne. Nem. Ez megalázó. Az első munkás gyorsan összeverem. Úgy. Gyere ide. És akkor a többivel már könnyebb lesz elbánni. Az anyádat. Hát ez a tervem, ez kudarcba fullad. Bazd meg! Na várj, ezt gyorsan megiszom. És akkor talán nem halunk meg. Menjél be oda, Geralt, azt üst ki! Üst ki! Ah, kurva élet, Jaj! Fű! De üst már ki ezt az egy bohócot! Mert mindenki szurkol, hogy itt bunyó van. Egy. Yes. Oké. Azaz. Peri! Fű! Kapja! Gyere te geci! Azt is kivédjük. Várj, melyiknek van kevesebb HP-ja? Az lesz a következő! Ez nem esett jól! Te faszfej! Védd ki, Geralt! Mutasd, hogy mit tudsz! Witcher kurva életbe, hogy 2 munkás agyon ne verjen! Az anyád! Hopp! De mi a gop? Jó, fasz meg, itt meg, te fasz! Ne, ez fájni fog már megint! Jesus Christ! Adj neki egy nagyot! Úgy! Nem te! Az anyád picsáját! Hoppá! Hosszá! Hű! Én voltam a gyorsabb! Kivédem, ütöm! Yes! Nem kellett, hogy megalázzuk magunkat, srácok! A Witcher megmutatta, hogy hogyan kell eltángálni 3 gyökeret. Ez még azt hiszem be is szart, nézzétek a nadrágját! What's the meaning of this? The brawl? Who started it? Hát ez a 3 I'm köcsög. investigating the beast on the Duchess's orders. Ah, yes. We've heard of you. And these men. Az utamba álltak. Zavarták a nyomozást. Az életemet keserítik. Semmit félreértés történt. Megvédem őket szerintem. Ez szerintem az a válasz. Hogy csak félreértés volt, uraim, adják. Nothing really. Had a little misunderstanding. Figured it out though. I see. As the Duchess's protege, you may go. Hát mégiscsak elbeszélgetnek That's velük. another matter. You'll come with us. Some time in a cell ought to scare the dimwits out of you. Kapták. Come on. Én megpróbáltam megvédeni ezt a 3 bohócot.
Tehát azért, most az oké, hogy csaló a gyerek, de azért elpicsázni egy gyereket az nem szép dolog. You're very good with your fists, sir. Wouldn't be looking for work, would you? We'd make a fine duo. Ő az ifjú Mészáros Lőrinc szerintem. Detlafról akarlak kérdezni. Listen, I'm interested in a certain gentleman. Wait! Before we get to talking, please, take Abban a a seat. pillanatban pénzt kell neki adni a cipőpucolásért. But my boots are clean. In this city, no boots are clean unless they just come off my stunt. A seat, sir, please. Úgyse fog velünk beszélni addig, amíg be nem ülök. A székbe. So then, who was it you wanted to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival? Indeed. I hear a faint bell ringing. Megint pénzt kunyerál, hát ez Some nem might igaz. make it sing out loud and clear. Sokkal megalázó lett volna Nándi, hogyha Let's say kiütnek, mint hogy híleltem. 500 crowns. What? Micsoda? You're kidding me. What would you even do with Azt that hiszed kind of van annyi coin? pénzem? Expand my venture. Hát múltkor a I'm sure you can imagine. páncélra elköltöttük. Have a proper stand with a big sign. I want a new box too. New polishes, new brushes. And if I've enough coin left, I'll buy a share in a launderer's. Get wastewater for free. Eléggé előre gondolkodik a Got srác. it all planned out. I should think so. Capital is all I require. Bassza meg. Kár, hogy nincs beállítva a káprázaton, most meg tudtam volna neki mondani, hogy Jedi trükkel nem kell neked a pénz. Ingyen pucoltál és adtál információt. All right. Let's see if we can't figure something out. Nem sok pénzem van. Baszd meg. Na várjatok. 500-zal kezdjük. De én most ezt leviszem mondjuk 200-ra, jó? És hát, ha elfogadja. Hogyha nem... 200-ig le se tudom vinni, várja. Akkor legyen 290 az első ajánlatom. That's not even worth the spit I'd need to use to discuss it. A kurva életben még egyszer ekkorát kamuzok, vagy ilyen alacsony árat ajánlok neki, akkor nem fogja elmondani, amit tud. Jó, akkor legyen 400. Egy pezetával se több. It's not quite... I don't know... Kurva szarul alkudok, srácok, az a baj. Legyen 420. 429. Jó, See? I knew we'd clinch it. jó. Guess I can agree to Csóró that. Witchert kihasználják, basszus, hát ez nem igaz. Ez olyan, mint az élet. Now to the matter at hand. I know the fellow you seek, though I don't know his name. A steady patron, gets his boots cleaned every few days. He's very good to me. Always pays me a premium. Know where I might find him? No? But you could wait here. Jó, vissza fog ide térni a csávó. Don't have the time for that. Sure you don't know where to find him? Or maybe notice which direction he came from? When I clean boots, sir, I do not look up to see where folk come from. I Én csak clean. pucoválok. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. Na gyere, does wonders. pucolnak egyet Regisnek Now, is if I fogadjunk. might intercede, I dare say I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Készült. Lebioda's cathedral. With it, Készült Regis. you will serve 3 times as many patrons at a fraction of the effort, and piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell Akkor me kár volt where neki the ennyi man pénzt we adnom. seek lives. But you won't hurt him, will you? The gentleman's art, true, but he's kind. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red, but I do not know Oh. if the gentleman Ennyi, lives there. megtaláljuk. Worth checking. Might happen on a lead. Would you let me scrape the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sirs, your boots can stand the cleaning. Thank you. Perhaps later.
Hát jól lefárasztott ez a fight. Handled that kid pretty well. Finding the right approach. That's the trick to dealing with children. Yeah, saw that. Meaning the right thing to bribe them with. Hát én benyomok még egy healt, aztán utána azt hiszem pihízünk egyet Gerálttal, mert ugye healek nélkül nem biztos, hogy bele kéne vágni a következő akcióba. Hogy néz ki? Ja, már itt is vagyunk, bazd meg! Ne, srácok, ne aggódjatok, most nem a stream akart, hanem a játék. Amit mondjuk nem értek, hogy miért, de... Jó, várj, mindjárt bemegyek a játékboltba, csak meditálok előtte egyet. Megyek. Mi van? Ezek a barátai vajon a vámpírnak? Ezek a varjak? Hát, van belőle egy pár. Won't budge. Gotta break it down. You might just as well stand out in the street, pound on a drum and holler, Detlef, I'm coming for you. A bit more finesse, I implore you. Jó. Let's hear your idea. Megint elfüstöl a konzol, mint első használatkor. Nem kell felvágni amúgy, Regis. Nice. Ever consider becoming a burglar? Skill like that'd come in awful handy. I considered it briefly, but ultimately concluded it would be terribly dull. Come. Elég menő játékok vannak itt, azért lássuk be. Mini Joker. Hintaló. Ólomkatona, nyuszi. Minden van. He here. Sense him. Vámpír szagot érzek. Bocs, Geralt, fingottam. But he was here recently. His scent is still strong. Let's look around. Kutasd át a játékboltot Witcher érzékeit használatával. Na, hogyan máshogy? Aha, ezek nem olyan vámpírok, akik elégnek a fénynél. Old toy. No use to Jó kis anyone. fakard. Shame. Must have brought someone joy sometime. Ennek semmi köze a küldetéshez, úgy látszik. Na mindegy, keresgélünk tovább. Hát ezt mindent viszem. Somebody fixed this recently. Puppets rather disturbing. Miért? Melyikre gondolt? Mi vannak itt ilyen horror bábuk? Hát szerintem ezek egyáltalán nem parák. Az ennél is nagyobb kérdés, hogy a Witcher világában is fél egykor basznak? Miért? No dust mark. Somebody moved this here recently. Nem tudok berakni egyébként, Norbi, az az igazság. De hát gondolom azért, mert technikai probléma volt 100-szor egymás után. Mindjárt megpróbálok valamit, jó? Várjál. Most próbáld meg. Van tánc, vagy nincs tánc? Baci, nagyon szép napot kívánok. Nem tudok róla tenni, srácok, bocsánat. Nincs több ötletem, és itt nem tudok manuálisan berakni, mert a másik oldalon vagyok. Bocs.
Ennek amúgy mi a lófaszoka van? Tehát most föl ne basszam magamat megint nagyon. Minden ugyanúgy be van állítva, mint bármikor. De most azért, mert kifagyott a múltkor a számítógép, most nem megy a tánc a Twitch-en, bazd meg! Semmi köze hozzá! Jézus úristen! Attic, let's go. So this is his nest. Wow! Need to look around. Nem hiszem. Ott van egy csaj képe a falon. Vizsgáljuk már meg. Woman's likeness. Bit smudged. This is love. Not sure. Can't help feeling I've seen that face before. Valahol már látta ezt az arcot a Witcher. Arcot. Biztos egy pornómagazinban. Tools were used recently. Detlef unwind by fixing toys between Az murders. mondjuk elég furcsa lenne. Now, Geralt, must you? Witcher humor. Na nézzük, itt van egy levél, ha jól látom. Így van. A célpontokat megnevező levél. Pontosan meg fogjuk tudni, hogy ki lesz a következő Look, slips of áldozat. paper, name on each. Count Crespi, Count Dulac, Milton de Peyrac Peyrin, Count Delacroix. Detlef's victims, one and all. But that's not his hand. All of it written using the same ink. See the color? Ink was dyed with cinnabarite, rare mineral, pretty much found only in... Nazaire. But I fear it means very little. Anyone could have imported such ink. Fair enough. Still worth remembering. Robi, This nagyon is szép napot. stained. With wine. Not much to go on either. Hát Especially Buklerben az nem Claire. sokat számít, hogy borrá. Yet perhaps also worth remembering. Na várjunk. De nem mindegy ám, hogy milyen bor. Detlef is írhatta ezeket, nem? Több nyom kell. Azért nem írhatta Detlef, mert most mondta, hogy nem az ő kézírásai és a Ridges-et ismeri. Still got nothing, basically. Need to look around some more. Let's get to work. Dobozt már az előbb megvizsgáltam, nem? Nice tune. Indeed. I'm not certain why, but it reminds me of home. Hoppá. Our true home from before the conjunction of Talán nem spheres. azért, mert te is egy vámpír vagy? Nice little trinket. I find these puppets rather disturbing. Jó, ezt még nézzük meg, ez micsoda. Gyanús levél. Detlef van der Eretain, you do not know us, but we know you to be a vampire. We know also of your weakness for the wench they call Renowed. Now you know this. We shall chain her down and let rats feed on her. Baszki. We shall flay the skin from her flesh. Yet you can save her. You need but travel to Beauclair, where you shall slay 5 Jó, men in the ennyi, manner we kiderült. prescribe. A Detlefot kényszerítik. You must complete Ezekre the a killing in 3 gyilkosságokra. days. Fail, and the next letter you receive will contain a memento of your failure. Your beloved's finger. There you have it. Proof positive Detlef killed not of his own accord. A blackmailer sunk his claws into him. Ki ez a csaj? Who's Renowed? His one-time lover. The sole human woman with whom he was very close. Because she accepted him. With her aid and care, he found a place for himself in this Akkor Bella, hostile ugye? world. She began the Oh, work that I Twilightból. strive to continue. Ever meet her? Never had the pleasure, alas. She deserted him a time before he came round to save me, though he always claimed she'd gone missing. Mi történhetett vele? Take it you have your doubts. I know humans better than he does. Their capacity to be disloyal, dishonest. I also know she took her things. Not something one associates with the kidnapped. Ez logikus, Those who igen. disappear against their will. Vitte magával a cuccait. I'll save you the trouble of asking. No, I don't know why she left. I can, however, hazard a guess that Detlef grew angry one day, showed another, more monstrous side. Detlef's anger could frighten anyone off, though most who see it get no chance to flee. Detlef have trouble letting go, accepting that she'd left him. Is that so hard to believe?
Do you know no humans who've struggled with just such a thing? Nem, erről még nem hallottunk Detlef sose. is so much more Még emotional szakításban than nem bír most humans. beletörődni valaki. Not only was she his beloved, his lover, his mate, she was a member of his pack. And one never leaves one's pack voluntarily. Detlef nem, hát nyilván kereste, ez hülye kérdés volna. Even if Renowed did abandon him that time, looks like someone's actually kidnapped her this time. Hard to argue with that. And hard to foresee what he's prepared to do to free her, get her back. Hát tudjuk, hogy mire képes, megölni 5 embert, akit kijelöltek neki. As would you be for Yennefer. He kills for he cares for her deeply. And that blood, those individuals, they mean nothing to him. Minek Yennefert mondta? Amikor most egyébként Yeah, I get it now. Trissel He's jöttünk out to össze. rescue a female from his pack. Exactly. Jó. Mit tudunk? Let's sum up what we know. Seems Detlef's being blackmailed. Someone's been feeding him his victims' names. All noted down using one Báin, and the nagyon same szép napot Azeri kívánok. ink, and not in his handwriting. Not much. But enough to ascertain Detlef's innocence, clearly. Oké. Actually, it is. Detlef's being manipulated. Some lunatics turned him into a tool, making him kill. So it would seem. Most This már illuminates a megnyugodhat path a of action Regis. for us. We must find Renowed, render the blackmail senseless. The lunatic or ticks will thus lose hold on Detlef. That's one idea. Most már Geráltal nem akarjuk megölni Detlefot, But what about Detlef? hiszen tudjuk, hogy nem ő Go on találta ki a killing while I'm out gyilkosságokat. searching for his lover. He will not. I shall convince him to stay his hand. Assure him you're a friend seeking to help. I'll await him here. He's sure to return sooner or later. Think he'll listen? He will. Ought to wait with you, maybe. No, he'll sense you from a mile off. Simply fail to appear. I'd better stay alone. You must trust me on this. Fine. Need to report to the Duchess first. So be it. We'll await you here. Detlef and I both. Én úgy emlékszem, srácok, hogy amíg nem volt ez a Next Gen frissítés, addig, hogyha ilyen új kiírás volt a küldetésnek, nem szaggatott be olyankor a játék. Ez most ilyen új dolog. Kaptunk ám annyi XP-t, mint a kurva élet. Mi ez? Kilakoltatási határozat? Kiürítési határozat. A kiskereskedelmi egységként működő ingatlan kapcsán a vállalat díjfizetési kötelezettség elmulasztása miatt Bukler táblabírósága felszólítja Alik de Samp bérlőt, hogy az ingatlant 7 napon belül ürítse ki. Amennyiben a határozatban foglaltaknak nem tesz eleget, a bérlő ellen kényszerintézkedést foganatosítok. Az elzárás időtartamát az illetékes táblabíróság határozza meg. Viktor Lemaire végrehajtó. Red Panda, nagyon szép napot kívánok. Jelentsd a herceg asszonynak, mire jutottál a szörnyeteggel. Jó, akkor mondjuk el a hercegnőnek, hogy mi a helyzet. Meg tudtunk már valamit egyébként azon kívül erről a nőről, hogy Detlefnek a szeretője? Szerintem nem nagyon. Ott egy paraszt. Nagyon szépen köszönöm, Bain. A második hónap feliratkozást. El van a csávó, nem? Tudnék furujázni, én is csinálnám. Csak egy valamit oda helyeznék magam mellé. Az ajtó félfára. Vagy mi ez erre a kapunak a tetejére. Egy üveg bort. Hát figyeljetek, 500 métert inkább nem gyalogolok. Gyere csak. Gyere csak, Rócs. Lehet, hogy már nem szomjas a csávó. De szerintem nagyjából állandóan mindenki be van itt baszva ebben a városban. Nem tudok így gyorsabban vágtatni, de amúgy kibaszott jól néz ki. És mi van? Remeg a feje a lovamnak?
Valami volt. Azt nézd, azt nézd. Bagos a lónak a feje. Aha, és kurvára nem erre kellett volna jönnöm, de ezt már megszokhattuk tőlem szerintem. Egy jó nagy kanyart teszünk itt. Legalább jobban megnézzük ezt a szép helyet. Aha. Szegény és gazdag egyaránt részeg. Ahogy az itt látható. Az is nézd meg, iszik bazd meg, aztán már dölöngél. Lehet, hogy még ez a kisgyerek is be van kurva. Tiszta piros az arca. Na jó, itt hagyom inkább a lovat. Kurva lassan haladtunk itt a városon belül. Milyen kurva jól néz ki ez az épület? Mi van itt? Ja, ez lehet, hogy a bank. Aha. Ez bizony a bank. Ismerd meg kis hazádat. Hát persze. A debutáskodj, körbe kell járni rendesen. Ott a palota. Minden út a palotába vezet egyébként. Ezt nehéz eltéveszteni viszonylag. Micsoda szobrok vannak itt, beszarás. Nagyon komoly. Nem lesz elragadtatva szerintem egyébként a hercegasszony. Szerintem jobban örült volna neki, hogyha tényleg a Detlefot kell elkapni. Ez is mi kurva jól néz ki itt a kert. Viktor, nagyon szép napot kívánok. Ez itt egy lovag? Hát akkor ő veszélyben van, srácok. Hogyha ő egy kóborlovag. Bármelyik pillanatban lehet ő is a gyanúsított. Vagy nem a gyanúsított, hanem az áldozat. Szerintem nem csak, hogy a legszebb map, hanem ez a legkirályabb része az egész játéknak, ez a DLC. Úgyhogy most a Next Gen frissítésnek köszönhetően csak is kifejezetten ezt a DLC-t nyomjuk ki, de ezt nagyon kimaxoljuk. Hol a bejárat, bazd meg? Már itt vagyunk, a kastélynál. Laknám. Jó napot! Hol a felség? Ott a felség. Nem ő az. Master Witcher. I was not mistaken. You arrived and trouble followed soon. Ő nem szimpatizál velünk annyira. Got a matter for the Duchess. At last, Witcher. We've been on tenterhooks. Did you catch Milton's Csak nem átöltözött a hercegasszony. Elég királyul néz ki. Kezd komolyodni az ügy. Case is more serious than we thought. The beast, I couldn't kill it. Didn't manage. We sent you after a monster and you return with nothing? We are very disappointed. Situation's not quite that simple. Beast's a powerful vampire. Is this a problem? Is it too much for a Witcher? A monster Nem kell arcoskodni. But everyone knows how to end a vampire. Kicsalod a napfényre. Or arm yourself with ample garlic and drive a stake through its heart. Ő nem találkozott még. Garlic's useless against vampires. Sun and stakes don't hurt him either. Those methods, pure invention, only work in legends and fables. And buckthorn? When I was a child, Grandmama Ademarta always claimed buckthorn drives off vampires. Butaság. Silver sword's your best option for keeping them at bay. But it won't get the job done, because only a higher vampire can truly kill another of its kind. Excuses. Ha! Your Grace, I shall assemble a battue. Bring the matter to its end at once. The Witcher need but tell us where to find this monster. Szevasz, Whitescourse, nagyon szép estét. Hát nem tudom most egyébként, hogy melyiket mondjuk. Én nem szeretném, hogyha ártatlanok meghalnának, de lehet, hogyha
ezt mondom neki, akkor kevésbé küldi el őket. Mintha csak annyit mondok, hogy maradj ki ebből. Legyen ez. Go ahead. Send them to their death. Certain death. To a lone witcher, perhaps. To 40 of my men-at-arms, but another skirmish. 40, 50, 100, doesn't matter. Won't make any difference against him. You have not seen my guards' men in action. Can they fight fog? Hit a target that moves faster than the wind? How? What creature can do Ha most such mondtam, hogy things? egy vampire, bazd meg. Creatures like this one. Higher vampires, we call them. Each one's a little different. Unique or exceptional, you might say. Some transform into giant bats. Others communicate with animals, command them. Yet all are still brainless beasts. Dead wrong. Thinking of lesser vampires. Alps, Ekamaras, Catacans, for instance. They're ruled by instinct, sure. Attack anything that smells of blood. Higher vampires? They think. They employ reason. Monsters driven by reason. A curious contention. What then do you intend to do? Elmondjuk végre egyébként a hercegasszonynak, amiért jöttünk? Try to talk to him. That's our best bet. I cannot believe this. Her Grace summons a witcher to kill a monster. Instead, he wishes to chat with it. Ha. Know what I'm doing. His lover was kidnapped. He's being Na végre. blackmailed. Blackmailed? Be so kind as to explain how a vampire might be blackmailed. Higher vampires? They're like us, motivated by emotions, not instinct. Not only are they intelligent to an extreme, they're emotionally rich, capable of feeling many things, even love. This one fell in love with a woman, a human, and he'll do anything to keep her from harm. You do not, I trust, suggest we let Milton's killer go free. Or wait until it murders again. We must render it harmless as quickly as possible. Hú. Egy ártatlan nőt elraboltak. Which is why that's my aim now, to prevent further attacks. Vampires only half the problem. Blackmailers at fault chiefly. Kidnapped the woman to control the vampire. And what do you propose to do? Hát, hogy kiszabadítom. I'll find the blackmailer, free the vampire's lover. You were to destroy him, not help him. No one else should die. That's most important. Ez nem a legédesebb kés a fiókban, ez a hercegasszony. I admit to being swayed, Witcher. You may be Viszont right. szúrnám. Do you know anything about the blackmailer? Got one lead. A few scraps of paper. Blackmailer wrote the names of the vampire's victims on them. One of them stained. A drop of wine, looks like. So damn little to go on. You've no idea how wrong you are, my dear. Send for the ducal sommelier. Yes. Hop, hop. Yes. Hívjátok a szomeliét, bazd meg! Wine is sacred. Here there is Értem, no hívjátok a such thing szomeliét. as a drop of wine, or stains therefrom. They are stains from a drop of Estest, Ervelus, Fiorano. Your Grace wished to see me? Azt a de Witcher? beöltözött. Show him the paper scrap. Gargalizál vele Then egy what picit, can you aztán determine which kiköpi wine made this stain? a levelet. Yes, yes. The west bank of the Sava too. That's rather obvious. Aged in barrels of Beauclair oak. Hue, deep burgundy. Clarity, high. Ezt, It's ezt. simple. Sanreal. Nem, The francba. 1269 Sanreal lesz. vintage. That's Megmondta az évjáratot, geci! the wine is produced at Castle Ravenna. Durva. Szevasz Csaba, nagyon szép napot. Exclusively for the ducal table. Ezt nevezem én szomeliének, bazd meg. Egy szippantás. Let's go to the vineyard. Megmondtam, See if mikor there's a not bor. been an incident. Mondj el mindent erről a borról. Na végre kiókulunk.
Saint-Réal. Never heard of it. It's highly unlikely you've ever had a chance to partake of it. As I said, it is only ever served to the ducal family. Megkóstolnám. From ending up on that scrap of paper. Unless your Grace's sommelier is mistaken. In matters of wine, Benoit is never mistaken. If he says it's Saint-Réal, it is Saint-Réal. We must ride to Castel Ravello at once. Discover what has happened. Ez mondjuk eléggé leszűkíti a kört. Hogy akkor ez egy nagyon-nagyon ritka bor. Wait. Your Grace wants to go with me? Out of the question. I hope you do not Szóval, suppose szép we will napot sit on kívánok, our Korsmaker. ducal hiney and do nothing while our duchy is in grave danger. Your Grace, what you propose is far too dangerous. The Witcher should go alone. It pleases me to see you gentlemen finally agree on something. But I've made my decision. We shall go, accompanied by the best possible escort. Ő is jön. You, Captain, and Geralt. We will travel incognito. We've no wish to give the court any reason to gossip. For the duration of this mission, I release you from your obligation to adhere to court protocol. In short, from now on, I am Anna Henrietta, not your Grace. Jó. Yes, Your Grace. Ennyi, elbaszta. Witcher, are you ready? Mehetünk. Yeah, ready to go. Excellent. Give me a moment. Én is tudnék ilyeneket, csak a kannásborban hiába keresem az Then we will be off. 1246-os francia szőlőt. Hát figyelj, Corsmaker, szerintem írd meg a szerveremen. Honnan a francból tudjam? Erre egyszerű lesz válaszolni, Corsmaker, mert fingom sincs. Soha nem próbáltam konzolról streamelni. Hát biztos, hogy szar. Aki komolyan gondolja, az nem hiszem, hogy azt csinálja. This vampire. Have you ever faced its sort before? I have. How did it end? Did you kill it? Didn't have to fight him. Hadn't killed anyone. Have you ever heard of anyone defeating such a vampire? Know of a man who defeated one, sure, but he didn't manage to kill it. Ultimately, only another vampire can kill a vampire. Jó, ő ismer egy olyan vámpírt, aki megölt egy másikat. Castel Ravellóba megyünk egészen pontosan. De miért ment le a nap? Most estig vártunk direkt, hogy inkognitóban tudjon menni a hercegnő? Vagy hercegnő? Duchess. Hát akkor tényleg hercegnő. Vagy grófnő? Na várjatok. Duchess az mit is jelent? Duke az herceg, Duchess akkor hercegnő. Tehát nem hercegné, hanem hercegnő. Ja. Grófság, köszi. A bor szent dolog. Ezzel mondjuk egyetértek. Sok a közös az én véleményem és az játék között. Egyébként van baci alkoholmentes bor. Csak nem tudom, hogy miért iszik olyat bárki. A bátyám szokott. Magyarországon azt hiszem nem árulnak ilyesmit. A magyar ember nem értené. Witcher, we've a mission to complete. Jó van már. We must waste no more time. To the Hogy néz vineyard ki? at once. Wow! Micsoda izé! Micsoda rucia van ennek a csajnak. We did not expect any visitors from the palace. How are affairs at court? Doubtless you've heard of the Beast of Beauclair. Kurva jó. Szerelése We've van. our hands full. Especially since the rogue last Mikor, hogyha így attacked akart in the elvegyülni, palace azt szerintem elég gardens. gagyi. I trust her illustrious highness was not harmed. Kind of you to ask, Master Fabricio. I am well. Your grace? We were not warned. I shall order the salon prepared at once. Meg ne próbáld! That won't be necessary.
As you can see, we are not here on an official visit. Naturally. Might I ask then what has brought you to Castel Ravello? Ellenőrizni jöttünk. Nem, inkább beszélgessünk csak. Came to see you. Got some questions. In this land, it is seen as polite to introduce oneself before asking Ne any okoskodj. questions. This is Geralt of Rivia, a witcher. He has come to Toussaint on my personal invitation. Which is to say... Which is to say, I expect you to treat him with the utmost respect. Of course, Your Grace. Did you hear that, Witcher? Fabrizio will be delighted to answer your every question. Want to talk about Saint-Réal? I am at your service. milyen kedves lett hirtelen. Hogyan szállít? Nem adtak belőle mostanság? Hát, szerintem kezdjük ezzel. Some of this wine might have been stolen. Just a suspicion we have, but any burglaries lately? Burglaries? Not to my knowledge. And a few days past I took stock of the inventory. All was accounted for. The barrels lie safely in the cellar, I assure you. Szerintem kamuzik. Hogyan szállítjátok a bort? Who hauls the barrels to the palace? We've our own garrison. Guards who have served here for years and would answer with their heads for the wine. We'll not get anywhere asking questions, I see. It's a waste of time. Azt a magas sarkú 700-et. How am I to understand this? Master Fabrizio, we have proof someone's gained access to Saint-Réal. Someone who should not have, which means one of two things. Either you lie to our face, or you are an idiot who has had wine stolen from under his nose and not even realized it. In either case, Nem lennék most a csávó helyében. But silence! And listen. I shall inspect the barrels in person, thus giving you time to reflect. When I return, I expect to hear answers. Remind me, where is the Saint-Réal stored? In the main cellar, around the corner. I'll show you. I shall find it. Give me the key to the cellar and wait here. Oh, of course, Your Grace. Here it is. Come, Witcher. De azért csak megkóstoljuk már, ha itt vagyunk, nem? Anna Henrietta? Egy pohárkával megiszunk? What if Fabrizio's blackmailing the vampire? Considered that? He has his flaws, but I would never suspect him of such a thing. He's been very loyal. He owes all he has to me. His father frittered away the family fortune. He left his son an encyclopedic knowledge of wine. That is all. Fabrizio lived as a beggar until I appointed him steward of Castel Ravello. Only then did he come into his own. Szerintem ugyanúgy mozog, mint a Trish. Hát egyesek szerint Triss Marigold. Let us see if all the barrels are present. Here's the inventory ledger. Nem? Na nézzük a bor nyilvántartást. Hát azért elég vastag könyv. Fermentation completed with no complications. Tapped above sediment line. Here it is, barreling. Everything lines up at first glance, neatly and thoroughly documented. Then we must follow our other lead. Benoit said the stain came from the 1269 vintage. Let's find it. Okay. Na, hányas évjárat van? Nekünk a 69-es kell, mit mondod? Ja, ki van írva, bocs. I like it, quite dry. An excellent wine. You've good taste. Léci, kóstoljuk meg. Hát nem hiszem el, hogy egy boros pincében itt vagyunk, azt nem iszluk meg. Hát milyen dolog ez? Egy Witcher nem lehet szomjas, vagy mi van? Ezt? Est.
think everyone and their mother's heard of this wine. Among the best in the world. Castel Ravello is famous for it. Jó, ez 72-es évjárat. Ez nem a miénk. Dandelion's favorite, adores it. Ah, yes. That sophisticated palate of his. A Dandelionnek és ennek a herceg asszonynak volt valami köze egymáshoz egyébként. Szerintem kurta. Csaba, nagyon szép estét. Na most meg hogy tudtok srácok táncot kérni? Ha? Norbi? Az önkészülékében van a hiba! Bocs. Itt van. Csak nem az az évjárat. Legyen tánc. Ez lesz az? Nézzük csak. Nem, ez még mindig Sunreal, de ez sokkal régebbi. Ja nem, egy évvel újabb, hülye vagyok, bocs. That's the wrong year. Keep looking. Laknám ezt a pincét amúgy. Itt lesz. Szerintem. Most ezt hogy sikerült elbaszani, Tram? Most mentem egy kört és nem találtam meg, jó van. Menjél, Witcher! Na, megvan! Megvan az évjárat! Right here, 1269. What now? Let's see if any barrels are empty. Wanna open them? For now, a knock will suffice. If you hear a hollow thud, Jó. we'll have found what we seek. Megkopogtatom a borokat. Legalábbis a hordókat. Na, Geralt, csináld! Na, most miért nem kopogsz? This one is full. Na, hadd lássam, hogy kopogtatsz. Kopogj! Hm? Hát, akkor majd én. Csak nem tudom eltalálni, srácok. Mellé! Full. Ebbe van. Na, ebbe. De hülyén van ez itt most megcsinálva. Alig bírok rámenni a borokra. Ha valamit meg tudnék kocogtatni, anélkül is, hogy Witcher lennék, az ez. Full. Ez is tele van. Következő. Az is tele van. Hallottam. Az is tele van. Full. Nyilván az utolsó lesz. Na. This one's full too. What? Looks like all the barrels are full. Dead end, I'm afraid. Full they are. The question is, are they full of Sunreal? Na ez egy jó kérdés. We shall open them one by one. Na hála a jó Istennek! Egyesével mindegyikbe belekóstolunk, srácok. Csapra verjük őket. Keres hordócsapokat. Na de jó, de hol? Azt nem mondta. Várjál, csapoló kalapács. Első körben. Adj egy kalapácsot. Dugóhúzó is van. Parfüm, gyertyatartó, ezüst korsó. Ám mondjuk most pont nem kell egyik sem. Várjatok, mindjárt szerzek. Ja, lent van, látom már. Pillanat és jövök, hercegasszony. Most jól bebaszunk. Na, hordócsap. Nice. Barrel taps. Már meg is van. És akkor itt pedig láttam egy kalapicsát. Már. Te Geralt, légy szíves, szedd össze magad. Mindjárt megtalálom ám, hol van a csaj. Vagy nem.
Got the taps. Then get to work. Let's broach those barrels. Örömmel. Na gyerünk. Ready. Igyad. Igyad. Leítatjuk a herceg kisasszonyt. Na. Igyon kell. Elég jól. Bepucsított hozzá. So. Those hints of spice. Distinctive. Jó. Következő jöhet. Igyál még. Ebből is egyet. Na, de ne akadályozz a kalapácsolásban. Megiszod? Még a hangja is jó. Revolting, bitter plonk. Ez nem szarreal. Sour while aging. Impossible. This is not wine. This is contaminated refuse that should never have made it into a barrel. The fact that it did was no accident. Az nem a véletlen. Master Fabricio. Let's see what he has to say about it. Szerintem kapjon egy esélyt. Ha most mindent elmond, akkor talán nem büntetem halálra. Ott a pofon. Master Fabricio, I am very disappointed. But your grace, You are a step away from losing your head. Speak the truth and you might yet keep it. I admit it. I sold a barrel of Sorial. I beg you to forgive me. Why did you do it? Pénzt kapott érte, gondolom. The sum they offered, it was enormous. I gave in. Is what I provide Korrupt fasz. Biztos fideszes. I wished to buy back my family's estate. For here, nothing is truly mine. I've a roof over my head, ample food to eat, but what is a nobleman without land of his own? I shall tell you everything if you agree to show me mercy. Ha megígéred. Kinek adtad el a bort? Azt mondd inkább. You sell the wine to? A few weeks past at the pheasantry, a rich nobleman approached me. He called himself a diplomat, well connected at court. He suggested we embark on an enterprise. Some of his clients had offered dizzying sums for even a drop of Sorial. He was to serve as intermediary. This man's name? He never revealed it. He was tall, black-haired, and spoke with a foreign lilt. He claimed to hail from Sintra. Akár Detlef is lehetett. I've no Sintrin aristocrat at court. Hogyan szállítottad el a bort? Wine itself. How'd you hand it over? We met under the cover of darkness in the ruins of Fort Astre. A dozen or so men came to collect. Armed men. The kind that stink of trouble. I had hauled the barrel there. They transferred it to their cart, and we went our separate ways. That's it? At the last you ever saw of them? That is to say, a few days passed. A messenger arrived. He said they wished to buy another barrel and, well, akkor most lebuknak. I've prepared it. Have it ready to deliver. That's enough. Know all we need to know. Your Grace, I beg your forgiveness. Get out of my sight. Captain, have your men take Master Fabricio to the dungeon. He must answer for his crime. High treason the charge. Felségárulás. What now, Witcher? We set a trap. Need to catch the wine thieves. Sentry and Noble could be our blackmailer. Next, transport. I'll take it to Fort Astra. Damien and his soldiers will cover me. For once, I agree with you. We will do as you say. Let me know when you are ready. Na, kezdenek kibékülni. Norvi azt mondja, hogy mindenfajta bort beszlopálnak,
az miben segíti elő a nyomozást, ha már úgy is tudják, milyen borfolt volt a bizonyíték? Hát most sokkal közelebb jutottunk a megoldáshoz. Ugye eleve azért kezdtek el egyáltalán a bor után menni, mert ez nem akármilyen bor. Tehát nagyon-nagyon kevesen férnek hozzá. Kifejezetten csak itt van a királyi palota környékén. Ez a fajta bor. Megállapítottuk az évjáratot is, megtaláltuk azt a hordót, amelyikben kicserélték a bort. Tehát már azt is tudjuk, hogy elvitték, sőt, jönnek még egy adagért. Úgyhogy tudunk velük találkozni. See no reason to wait. Let's get going. We will set out now. Position ourselves before you arrive. You take the cart and meet us there. Fine. When the handoff begins, watch for my signal. Bartos 1000 jóra cserélték. Na, jönnek a borért. Mi? Na várjál, most nem értem. Now we wait. Ja, hogy mi úgy csinálunk, mint hogy mi szállítanánk ezt a bort most, a következő adagot? Jó, megjöttek, tényleg megjöttek. Hogy miért kellett lóra ülnie a Geráltnak, azt mondjuk nem értem, de biztos lemaradtam egy mondatról. Our favorite vintner. Hát ez ki a pénisz? Nem láttalak még. Gondolom ezt gondolja most éppen. It's not him. Kapta. Lehet, hogy szerencsétlenek csak akartak egy jó bort. És ez a jussuk. Fight! Hű! Oké. Ha az robbanni fog, akkor lehet, hogy inkább a tüzet azt kihagyom. Mindig maradunk. Hű! De kapja! Hát, kicsit arrébb megyek. Bum! Bandita! Hű! Na jó sokan vagyunk, remélem a katonáink nem halnak meg. Ott volt egy szúrás. Jézusom, megforrad a benned. A kutyafáját. Hogy mindenkit kigyújtok. Au, ez fájt. Melyik volt az? Te voltál? Ezt nem tudom egyébként, hogy hogyan csináljuk meg, hogy a lovaknak ne essen baja. Várj, robbantok egyet, úgy döntöttem. Robbantsuk! Nem sikerült. Vagy igen? Á, de! Hű! Köcsög! Ez a bandita is megvan. Homit. Úgy lehet valakinek az a neve, hogy Homit. Ő biztos nem Homi. Ott volt egy fej. Ez hova? Jézusom! Mi bajod van, Geralt? Yes? Micsoda mozdulatok. Na gyere! Úgy ütsz, mint egy lány. Hű! Au, hát ez mondjuk nem. Nagyot kaptunk. Jaj. Őrmester, kérem, intézze el a banditát. Azaz. Na nézzük meg. Ja, Hornic amúgy a neve. Nem az, hogy Homic. Viccesebb lett volna pedig. Na jó, hát azért ennyien csak elbántok vele. Én csak nézem inkább. Na jó, azért egyet belevágok. Na, adjatok neki, srácok. Jól csináljátok. Úgy.
Is it just me, or did we agree you'd wait for my signal? That was the plan, but... Great shot. Good thing you reacted. Can't say how that would have ended otherwise. At your service. Hoppá! It was a good fight. Ez itt egy igazi barátság kialakulása, úgy látom. Let's ask him a few questions. Come on. Witcher, a moment. I was wrong about you. És... Nem voltok ott bízni bennem. Well, had no reason to trust me, and I didn't do much to change that. True. You are not the most endearing of men. At any rate, I see the effort you put forth. And I appreciate it. Azt nem hiszem, Baci. Let us go to her grace. She awaits nearby. Wait, she here? I hope you did not think I would leave this to you alone, especially when every hour could prove essential. Nem túl óvatos ez a hercegnő. Bring him to me. We must ask him some questions. Captain, do the honors. Who sent you? His name is Dog. They say he plowed your mother. Azt a kurva. Once again, who sent you? Your nun's lover. Wait. He doesn't wish to speak. He needn't. I can think of several other ways he can be helpful. I'm certain the Witcher will need bait to lure the beast of Beauclair. Az igaz. Blöfföl, nyilván. Remek ötlet. Sure can. Fresh out. In that case, he is all yours. Captain, have your men find me a strong rope. Kind that won't snap when we hang this fellow from a tree. Rope? Live bait. Great for monsters, provided they catch the scent of its blood. But I'll see to that. What? No. Crikey, no! Don't let him! Stop screaming. Save your strength. Got a long night ahead of you. No! Don't let him! I'll talk! Who hired you? He'll kill me! Ought to be worried about me right now. Who is he? Go on, man. Spit it out. The Cintrian. That is what they call him. I've never seen him, but I know he mustered a man for this caper. That's what they said, that we were working for the Cintrian. I don't know anything else. I swear it. Hát ezzel nem lettünk azért sokkal beljebb. Throw him in the dungeon. He shall await trial there. Captain, we ride to town. Gather your men and seek out the Cintrian. Someone else must have seen him, must know of him. Yes, Your Grace. I'll report to the palace as soon as I learn anything. I shan't return to the palace. Our mission has not yet ended. The Witcher and I will await you at the guard post near the port. Jó, menjünk. Let's go to town. Szúnyókált egyet a Witcher. It's late. Relax, he'll come. There's something I'd like to know. How can you be so damned calm? Side effect of my mutations. We Witchers rarely get the jitters. What if something has happened to him? Captain seems like a man who can take care of himself. Perhaps he can, but this Cintrian appears to be no common bandit. He managed to steal ducal wine from under my guardsman's noses. We only learned of it through a fortunate coincidence. And it was he who specified the victims for the vampire. One must be exceptionally confident to blackmail such a monster. Én nem zsarolnék meg egy vámpírt. Still don't know this Cintrian's behind the kidnapping and blackmail. Might have just handled the theft of the wine. Even if it's so, he then sold the wine to the blackmailers.
As I see it, that makes him an accomplice. Need to find the Cintrian, whether or not he's responsible for the murders. Even if none of it's his doing, he could still know our blackmailer's identity. Besides, it's one thing to know who ordered the killings. Other thing entirely, and just as important, is why they... Valaki Someone's jön. coming. Witcher vagyok, ezért hallottam. Captain, why so long? We expected you hours ago. This Cintrian does not work alone. We are fighting an organization, not one man. Gondoltam. Bandits attacked us, not a small force either. One of my boys has a broken arm, another a shattered knee, lamed for life. And the word on the street is there's a hefty bounty on your head, Geralt. Az enyémre. Miért? Halljuk, mit tudtál meg még. Don't care. Down to business. You learn anything? I will start at the beginning. The port warehouse where the wine was delivered. We identified it, then learned who had hired it out. This proved to be a beggar, a stand-in. We found him. He admitted all. A man had paid him to sign the lease, a man he met while begging outside the pheasantry. There, fate lent us a hand. A waitress recalled spilling wine on a nobleman who spoke with a Cintrian accent. What did he look like? Her description was not helpful. Handsome, Jóképű és well-dressed, with a szakállas. beard. No distinguishing marks. Ennyi. This could be anyone. But she remembered his female companion very well, as she recognized her. Akkor lehet, hogy én is On the lehetnék. Cintrian's arm was Cecilia Amint Bennett. Geralt. The singer. I've heard of her. She's said to be gifted. Fairy. The same. We went to her home immediately. Cecilia was not there, but we questioned her servants. A chambermaid claimed Cecilia is to meet a Cintrian gentleman tonight. Hoppá! She'd invited him to a reception Ő mounted lesz by az. the Mandragora. A mandragóra az valami piálda? The Mandragora. What's that? A club. An affiliation klub. of local artists. Painters, sculptors, troubadours Helyes. and dancers. Megyünk oda. Never heard of it. They exude mystique. Consciously, I think. Behaving like an exclusive cabal. Artistic elites. Every now and again they mount soirees. Only wealthy patrons are invited. All arrive in elaborate Titkos buli. masks, Ez az, drink ez kell and nekünk. flirt. Gotta nab the Cintrian. Seems we have to go to that get-together. You read my mind, Witcher. I shall gather my men, surround the establishment. Not a mouse will squeeze through. Out of the question. If the Cintrian truly does have men about the city, he will find out and escape once again. Duchess is right. Need to be careful. Best go there, blend in with the crowd. Precisely what we shall do. Micsoda? We, your grace. Geralt and I. In that sort of company, the Az elég menő mondjuk, srácok. Where's A the hercegnővel event megyünk gonna be bulizni. The Mandragora always assembles at the same place, a residence in Oatville. It's a very distinguished district. Geralt, you must don Mondjuk appropriate két karddal a attire. hátunkon viszonylag We'll nehezen meet fogunk in elvegyülni Oatville, szerintem. Mountebank Alley. Tudjátok, mi volt ez a nézés? Két férfi így egymásra nézett. Tudom. Tudom. Én is. Te is? Én is. Ugye, Damien? Be cautious. Guard her grace closely. Jó, vigyázzok rá. Audacious rat, the Cintrian. Mázlia volt egyébként a hercegnőnek. Micsoda disznó van itt. Na nem ezért, mert hogy itt egy disznó. Hanem rohadt nagy mázlia volt. Hogy a második hordóban meg is találtuk a bort, a rossz bort. Most ezt végig kellett volna mindet inni. Mi történik itt? Hé, uraim, önök mit csinálnak? Kérem szépen, hagyják abba, ez csúnya dolog. Hű! Az a baj, hogyha fagyasztást nem merek nyomni, mert akkor lehet, hogy az őrt is elkapom.
Tad. Mit akarsz tőlem, tad? Wow. Time to end this. Hát jó lenne. Au! Ők most ezt miért csinálják? Halljál meg! Mindjárt belemegyek a tudatába inkább, és akkor lehet, hogy könnyebb lesz a dolog. Kis axival. Gyere! Nem szaxi, srácok, axi. Ez fontos. A kurva anyádat lövöldözöl, te csicska! Oda megyek, mielőtt szétlő. Nevin, ez egy nagy hiba volt, ugye tudod? A tyúkokra lehetettem meg a szarodat, ami maradt belőled. Hogy? Viszlát! Júj, ne hagyd abba, hagyd abba! Na jó, most kap egy hátast, ez kivégzés lesz szerintem. Úgy. Jó, ezeket helyben hagytuk, srácok. És tényleg vadásznak a Witcherre. Tehát ezek a vérdíjat akarták. Kurva anyukat. Bocsánat. Slack, nagyon szép estét kívánok! Köszönöm szépen a 19. hónap feliratkozást. Ez mi a franc? Ja, itt van a megbízás. Basszus. Na nézzük csak meg. Szerintem elég pontos. Elég pontos a rajz. Nehéz összetéveszteni valaki mással. Jó, akkor le is iszom magamat gyorsan. Maga mit csinál? Lopni akar? Kérem, menjen arrébb. Egy üveg vodkát gyorsan bepuszilok idegességemben. Hol van? Hol a vodka? Na mindegy, akkor ígyunk inkább bort. Bukleri fehér. Szerintem jöhet. Berúgott egy üvegtől? Aha. Jó, mert mondjuk nem tudom a Witcherek miért így csinálják. Hogy egy üveggel egyszerre legurítanak. Gondolom úgy van vele, hogy minek ízlelgessem, hát ismerem az ízét. Ennek örülök. Mondjuk... maga szolgál és véd? Nem tudom, látta-e, hogy itt az előbb meg akartak gyilkolni négyen, de... A füge puding... Mondja csak. Wait, don't tell me. You're that Duchess who knows the Witcher. Jól látod. Annyira berúgott, hogy engem nézett a fejedelem asszonynak. Anna Henriette által megfelelőnek ítélt ruhát kéne fölvennem. Honnan tudjam, hogy melyik a számára... Azt itt van egy ruhabolt, vagy mi? Hát próbálkozzunk meg vele. Oh, my belly's rolling. Nem, azt biztos, hogy nem. Mármint Baci, nem megyek páncélban. Hát ez a hercegnő. Az, hogyha azt mondja, hogy egy szál nadrágban menjek, akkor abba megyek. Mármint egy szál alsógatyában. Nothing to see here. Move along. A worker, no player, right, Witcher? Igen, ez egy ruhabolt. Remélhetőleg nyitva van ilyenkor. Szabó műhely. Na gyerünk. Pierre. Welcome back to our northern dandy.
Most ez miért kellett? Szeretnék valamit felpróbálni. Mondjuk téged, Pierre. I'm more than willing, sir. Na várjátok, most nagyon divatosak leszünk. Elegáns bukleri ujjas jöhet. Illetve a csizma. És egy elegáns bukleri nadrág. Így jók leszünk. Kell maszk? Biztos, ami biztos vegyünk. Nem tudom, hogy ez állart... Elhangzott, hogy állarcos bál? Vigyünk. Thanks. I think that's all I need for now. Ever your servant, sir. Na nézzük. Puc királynőnek öltözünk gyorsan, Witcher helyett. Úgy. Tessék. Kardokat levesszük a hátamról. Úgy. Lehetőleg a többi fegyvert is. Nem tudom, a kesztyű maradhat? Nagyobbakat tudjuk ütni. És... most megnézem, hogy kell-e még maszk. Elvileg most már beöltöztünk úgy, ahogy akarta a Henrietta. Na, majd kiderül, hogy... oda megyünk, még kell állarc. Eszméletlen jól néz ki ez a hely. Jézusom. Ide beülnék a kis lugasba. Nem tudunk leülni a Witcherrel amúgy? Nem. Ide leülnék. Pipáznék. És természetesen innám a bort. Nice tune. Na várjál, most nem a kocsmában vagyunk, vagy igen? Bocsánat, uram! Vipera és ékszerek borászat. Ugye ő volt az a csávó, akinek visszavittük a szobrának a golyóit múltkor. Gyógynövénybolt, de kell jönnöm. Na nézzük, hogy öltözött be a nő. Late. Now, why does that not surprise me? Nők. Fú. Mondjuk itt még várakozni is király lehet szerintem, annyira fasz ez a hely. Na, megérkezett a Duchess. Kell állarc, úgy látom. Well. I did not expect you to have such a sense of style. Köszönöm szépen. Te se nézel ki rosszul. Not all bad. Nothing like a budding artist, of course, but... just one other detail. Here, put it on. A mask? All who attend the Mandragora... De most vettem egy maszkot. If you have one on, jó, akkor ilyet veszünk. Miért visel mindenki maszkot, ez érdekel? Any idea why they wear masks? Likely because they imagine it oh so very romantic and mysterious. The truth is far simpler. This way no one can tell which drunken aristocrats are pinching the performers. Logikus. Let's go. Soiree started. Mondjuk ezzel a Witcher lobonccal nekem nehéz lesz elvegyülni szerintem ez az ócska kis szemfedővel. How do we find the Cintrian? Have you a plan? Key is not to spook him. Need to ask after his partner, Cecilia, first. Less likely to raise suspicions. As soon as we find her, we find him. Especially since he might be expecting us. What do you mean? Ran into some of his thugs in town. Knew who I was. Had it in for me. Right. Right you are. We must proceed with caution. Come, it's our turn.
Madame, Monsieur, an extraordinary pleasure to welcome you to the Mandragora's soiree. Jó estét kívánok! Tonight, I particularly recommend you direct your attention to the performances prepared by artists of our community. Igen? Mi lenne az? Kik lépnek fel ma este? Tell us about these performances. This evening, the Mandragora has the honor to present 3 superb displays of artistry. The first was a concert by Cecilia Bellont. Nagyon jó, ennyi. Ő fog fellépni a Cecilia, akit keresünk. Hülyeség lett volna rögtön rákérdezni, hogy hol van. Shame. We would have loved to hear her. Luckily, you are in time to see the great Kalesti, a master of visual illusions, come to us from far off Afir. Visual illusions. Interesting. And the third artist? The third and fourth, for they are a duo, are the Tuven brothers, presenting their newest pantomime. Jól hangzik, menjünk. De most ezt miért kell megkérdeznem? Na mindegy. Már megtudtuk, hogy fel fog lépni. We were really hoping to meet Cecilia Bellont. You are admirers, I surmise. I'm certain you will have ample opportunity to converse with her. Király. It cannot be easy to identify anyone in this crowd. Perhaps you could help us find her. I don't know where she is now, but I can give you a clue. Na. Let's hear it. Seek the Kaveri orchid. Okay. Meaning? Cecilia wears one in her hair. You shall recognize her easily by the orchid. Na. Well. Persze egy virágról a hajában. The lion's always complaining about artists being poor as temple mice. The residence belongs to none of them. They are guests here. Oriana, she owns this. Woman in the black dress. Wow! The balcony. Oriana! Got her. Doesn't wear a mask? It would be pointless. All would know her anyway. Kaveri orchid. Let's look for it. If we find Cecilia, we'll find the Cintrian. A legdurvább szereplő a játékban szerintem. Jó, vegyüljünk el először, aztán megkeressük az orhideát a hajában valakinek. Azt nézd. Ő most előad valamit? Vagy csak ittas? Hey, tittle, the cat and the fiddle. Ez kínos volt. Amúgy milyen kurva jó ott a falfestmény. Szedik a szőlőt, ez fontos. Egy jó szüret. Itt valaki megalázza magát a punciért. Oliva-vogyó van rajta? Kérek egyet. Milyen pincérnő az, hogy saját maga eszik? Bocsánat, uram. Go on, Geralt, be bold. Show us the artist in you. Paintballs. Azt mondod? Mindjárt csinálom, várja. Ez itt van egy olyan lehetőség, hogy festékgolyókat lehet a falhoz baszni. De előtte nézzük meg, hogy mi a helyzet. Húha! Van itt moderátor, srácok. Legyen kedves, bassza ki ezeket a mocskos botokat. Wow! Micsoda! Micsoda! Összjáték! Nagyon szépen köszi, srácok, Nándi és Vájszkot. Mit csinálnak ezek a bohócok itt? Ja, pantomimoznak, jó van? Leesett. Mindenki lehet művész, még te is. Hát, na gyerekek. Az a helyzet, hogy most itt meg fogom mutatni, hogy ki az igazi művész. Én szeretnék a kékből és a pirosból. Na de várj. Most a zsebemre raktam a kéket, vagy mi a picsa? Na várj.
Gyerünk! Hopp! Egy. Piros. Ez akár bor is lehetne, de akár vér is. Eddig én nagyon élvezem a művészetet. Jó. Szerintem feldobná egy... Ez milyen színű? Lila! Jöhet! Mint hogyha a kis csaj lennék a izében. A God of War Ragnarökben. Mint többet nem tudok rádobni? Kész? Kész a mű? Ennyi? Hát srácok, akkor ezt elmentem, jó? Ezt alkottam. Köszönöm, hogy... Meg se dicsérte. Azt hittem, le fogom nyűgözni a tehetségemmel. Amúgy tuti egy csomó olyan új gazdag van itt a helyszínen, hogy simán eladom nekik egy csomó pénzért, mert nem tudják, hogy mi a művészet. Meg egy picit rá is pisilek a vászonra, és akkor meg azt mondják, hogy azt a kurva micsoda. Meghaladta a korát ez a művész. Ja, várjál. Várjál, lehet még dobálni rá. Még csak 5-öt dobtam. Lila. Még egy lila. Hopp. Jó, még nincs kész, bocsi. Mehet a sárga. Hopp. It's obvious. It represents transgression in its purest form. Hallottátok, ki is elemzik, hogy megmagyarázták, hogy miért a sárga szín mit jelképez. Na, na! Nekem is. Mindig. Nekem mondjuk mindegyik színről a bor jutott eszembe, az gáz. Nem csak a zöldről. Remorsz, te ezt nagyon szép estét kívánok. De várjál, most elfogyott a festékem. Ne, bazd meg! Ja, nem itt a kék. Hál' az Istennek. Kéket kérek. Simán. Így. Mehet a kék. It's not a landscape, you pleb. It's a manifestation of the man's soul. Hát látod? Éppen neked csinálom, Remorsz, lesz a szivárvány színeit. A legtöbb a bort jelképezi, de nézd csak, az a kis rész, ott ahol érintkezik a lila a zölddel, ahogy így nagyon szépen kiegészítik egymást, az a segbebaszás. Hogy? Elnézést. Úgyse értenék. The painting depicts spiritual dualism, the continual battle between good and evil, and kérdezd meg a hercegnőt, hogy milyen viszonyt ápol a hódolókkal. A hódokkal. Jézusom! Jézusom! And defiance. Jöjjön! Jöjjön, hölgyem! Egy gyönyörű festmény. Nem sietjük ám el, bulizni fogunk. Például ezt a nemest megkérdezük át, ha tud valamit. Igen. Ez minden, amit mondani tudsz? Kurva jók ezek a festmények. Nem lehet venni egyet? Majd a hercegnő állja a cekket. Hey there! Itt mi történik? A kurva anyját, itt aktot festenek. És így a péniszével festi a csávó. Nem is lett rossz a It's the right flower. Of course it is. A Koviri orchid lends just the right contrast to her complexion. Need to talk to your model. It'll only take a minute. To me? Lie still. You may speak, but for love's sake, do not move. Csodás sport. Dicsérjük meg, hát tényleg jó lett. Wow. Impressive portrait.
I know the style, the stroke. This is Dorian Velez. The gracious lady has heard of me? I've heard Anna Henrietta herself wished you to paint her portrait once. At one point, the palace chamberlain even wrote to me, but alas, ultimately refused. Csak nem mesztelenül akarta lefesteni a hercegnőt. What was the matter? When he learned I only ever paint nudes, he severed all contact. De. He said he would not dare offend her illustrious highness with such a proposition. I've always longed to paint her. Such a shame. I think you may still get your chance. Wow! Itt az ideje. Gyorsan. Majd én intézkedem. Herceg kisasszony. Maga csak feküdjön ide. Mezítelenül. Hadd készüljön el az a kép. We came here to meet you, specifically. To meet me? But why? Centrian noble you came here with. Wanted to ask you about him. Centrian noble. Ah, you must think I'm Cecilia. Igen. Orchid confused me. I told Nem you őt not keressük. to move. As she concluded her performance, Cecilia tossed the flower into the crowd. Bassza meg, már nincs nála az orchidea. I did see the nobleman. Ez az orchidea sajnos. Really like to talk to him. What did he look like? Like many here. Tall, dark, masked. Hát ez marha jó. Know where he might be now? He gave Cecilia a small gift. A heart-shaped box. Then they strolled off together towards the Jó, refreshment. ezen elindulhatunk. Excuse me, madame, monsieur, I cannot work like this. You must leave now. Hogyan felcsillant a szeme a kis ribancnak? Nem, bocsánat. Azért szeretne magáról egy festményt. Ez mit? Színházi darab részlete. Ez biztos, hogy semennyire nem fontos. Az elázott Witcher. François de Baller írta. Sűrű, sötét éjszaka borítja be rengeteget. A telihold függ az égen a fák fölött. Megjegyzés, a díszletnek tartalmaznia kell a telihold ábrázolását. Farkasok vonítanak bánatosan a távolban. Egy Witcher halad át az erdőn óvatos, kimért léptekkel, kezében ezüstpenge. Witcher, az istenek átkozzák el az egészet. Telehold van. Régóta vártam már ezt az éjszakát. 3 hetet töltöttem az ocsmány gödörben, csak hogy elkapjak egy magányos vérfarkast. Legalább a Molnár lánya segített múlatni az időt. Valójában némi megbánással távozom. Talán magammal kéne vinnem. Aha. Azt hittem, hogy itt ilyen bebaszott Witcherről lesz szó ebben a darabban, de ezek szerint nem. Na nézzük, mit csinálnak itt még. Hát ez eszméletlen jól néz ki. A kis csónakok itt. Look, lanterns. They say releasing them brings good luck. Hol vannak a lámpionok, te? Most hülye vagyok? Hol van? Ja, hogy még nem eresztették fel őket, itt vannak. Aha, oké. My regards. Üdvözletem. But what if he doesn't come? He'll definitely come. Don't worry. How can you be so sure? Bocsánat. Egy kicsit össze... koszolom a lábamat. Na nézzük. Vegyülj el az esti résztvevői között. Még valamit bizonyára tudunk itt csinálni. Look at the mage. I believe he's casting spells. Micsoda? Azt figyeljétek. Ez nem szarral gurigázik. Ez tényleg egy mage. A repülőszőnyegen. Yes! Yes! Kurva jól néz ki!
Ön a bűvész? Ah, how beautiful. The dolphins. That is no ordinary illusion. The man is a true artist. Az biztos. Hát megint az A-betűt nyomtam a helyet, hogy ahogy futni kell igazából. My employer swears. Gondolod, hogy ez a titkos technikája? Aladdinnak? De várj, de itt is van valami. Nem tudom, mit jelent. Hogy itt most mit jelöl a játék, ez mi? Oh! Drogoznak is itt a művészek. Ugye a fisztek az tulajdonképpen a kokó a Witcher világában. Vagy a speed. Ez durva lenne, itt találkoznánk Dandelionnel. Mondjuk elég megalázó. Saját lantoddal vernek agyon. Na tessék, ott a modern művészet. Ludovik születése. Következőt kitalálom, várjatok. Az a festmény, pedig az a címe. Na, menj már innen. Menj innen! Itt egy műszakértővel áll szemben, te köcsög! Nem hiszem el. Az útomat állják, nézzétek! Ezt hívják úgy, hogy hölgykoszorú. Büdös picsávát meg kell kerülnem így. Na, szóval srácok, ez a következő. Mint egy műszakértő, én azt mondom. Ez itt Anna Henrietta a szélben. Nem. Anna Henrietta szoknyája a szélben meglibben. Ez lesz a... Matilda első lépései. Majdnem. Majdnem kitaláltam. Azt az ecsetvonást félrenéztem egy kicsikét. Ez pedig... Anna Henrietta... Túskeblei... Eduard fogantatása, majdnem. Na, ez micsoda itt? Szerelmes levél. Hát ez ki volt? Ó, drága szerelmem, Laura. Ó, magányos fénysugaram élete még boltján. Szívemből szólok most hozzád. Már hetek óta lopott pillantásokat küldök irányodba, mélyen a keblembe rejtve a reményt, hogy talán egy szemernyit érzel abból a vonzalomból irányomban, amiképpen én érzek feléd. Hát ez egy pattintás lesz valószínűleg. Soká vártam, bátorságot gyűjtve, hogy érzéseimet megvalljam előtted. Még mindig várakoznék, ha nem jelensz meg a mai estén annak a szoknyavadász hitvány, felszínes képmutató disznónak, Alphonse de Recidnek a társaságában. Mikor láttam, hogy az a gírhes senkiházi neked hízeleg, azonnal tudtam, hogy cselekednem kell. A legjobb fegyverhez nyúltam az arzenálomból, a tollhoz és a költői fordulatokhoz. És elkezdtem megírni neked ezt a levelet. Bocsáss meg, hogy egy szalvétára írtam, de éppen nem volt semmi megfelelőbb kéznél. Ó, te legcsodálatosabb minden nő között! Ne hidd egy szavát se, amit a füledbe suttog. Nyálkás, akár egy vipera, és kétszer olyan mérgező. Utasítsd el a közeledését, hadd sétáljak én veled kéz a kézben. Hadd adjak neked szőlőt, és sugározzunk a boldogságtól a mennyekig. Örökké szerető Fabien. Oh, my amour, my sunbeam flittering across the firmament of my Szirupos. Igazad van. Nem szereti az ilyen nyálas dolgokat a herceg kisasszony? Várj, most nem értem, hogy mit kell csinálni. Pedig biztos, hogy valamiben még részt vehetek itt az est mulatságok között. Az esti mulatságok között. Egyébként az lehetett volna, vagy 6 lapos esetleg a Norbi. Azt nézd, hogy húzzák a kötelet. A nem létező kötelet. Tudjátok, kihez kéne mindenképpen oda menni? Az est szervezőjéhez. Ide be tudok menni?
Hogy hívják? Oriana. Nincs érzékeny segítségével. Kutasd át a büfé asztalok környékét. Hát melyik büfé asztalokét? Ja, itt. Szárított gyümölcs. Ez biztos fontos. Igen, itt. Ott valami van, ami érdekes lehet. Empty heart-shaped box. Cecilia must have left it Jó, behind. eddig jó. Looks like it held a flask of perfume. A gift from the Cintrian, I imagine. Scent still hangs in the air. Let's follow it. Oké, ez innentől Witcher meló, hiszen mi kiszagoljuk, hogy merre is van az a parfüm. Need I remind you that neither did you. Hát még mindig küldi az elfineket. A varázsló úr. Igen. Bloody colorful, that's what. Na már ide bevezet? Ja nem. Itt tovább. Igen. Na. Aha, még itt mindig tovább jobbra. És nehéz volt észrevenni. Igen. He'll definitely come. Don't worry. És oda be. Jó, menjünk. Itt folytatódik az illat. Csak egy testőr utunkat állja. Sorry, only artists in the Mandragora allowed. Come. We must consider what to do. Bebasztam a térdemet. I don't recognize that voice anywhere. Húha. You must be mistaking me for someone else. I served 15 years in the palace. Your Grace, I'd not mistake you for anyone. Shh. Not so loud. We are here incognito, on state business. Biztos megveszik a Vodafont, azért államérdek. Ne szólj rólunk senkinek, jó? I hope we can count on your discretion. Of course. I shall be silent as the grave. Nem bízom benne. Looking for Cecilia Bellant. Seen her? She's in her dressing room, where she went with a nobleman. Húha. Lehet, hogy éppen kupakoláson kapjuk. To each other. What did the man look like? Tall, broad-shouldered, a black beard peeping out from under his mask, and he spoke with a foreign accent. Ez egyébként marha nevetségesen néz ki szerintem. Tudjátok, amikor mindenki maszkban volt a Covid alatt, és ilyen kis pici, nem tudom miért, akik szakállas férfiak, azok mindig ilyen kis picike maszkot viseltek, és így rohadt sok szakáll lógott ki mindig a maszk alól, azt szerintem nagyon hülyén nézett ki. Na, rájuk nyitunk? Felség. Ugye ebbe. Pff, jó, levettem egy kis növényt. Han rostokat. Nem volt direkt. Mi a picsa? Kinyírták, basszus! No pulse. We're too late. He slit her throat. The brute. Didn't go out the door. Guard would have noticed. Might still be somewhere here. You must find him before he harms another. I shall alert Oriana at once. She should bring her soirée to a close. Shouldn't split up. Geralt, I will be fine. Go after that rogue. I shall fetch help. Hát... Én mondjuk nem kószálnék a Witcher nélkül, az kurva élet. A hercegnő helyében. Killed her, then went out on the balcony. Igen. Tore down the door. Made a platform. Ó, itt látok egy... Must be pretty strong too. It's his. Itt egy kéznyom. Hát akkor lehet, hogy ezen kéne átmásznunk. Csak nehogy szörnyet halljunk. Azért innen szép lenne pofára esni. Ez micsoda?
Ide szartak a galambok, vagy mi ez? Flower pot when moving the door, then stepped in the soil. Ja igen, itt van a cipőnyoma. Footprints must have climbed this ladder. Boots. Balfasz volt az illető. Ugye lelökte a virágcserepet, és azért látjuk most a lábnyomát. Várj, de hova ment? Itt. Ja, hogy ezen fel lehet mászni? Oké. Júlia erkély. Hát nézzünk be ide. Could still be here. Need to stay alert. Mondjuk az elég szívás lenne, hogyha itt lenne, mert még a fegyverem sincs a kezem ügyében. Smashed mirror. Someone crashed into it hard, then sank to the floor. Bloodstains. Links at a snapped chain. Jewel must have been on it. Jewelry box. Lock's busted. Picked open, probably. Kurvájóra jól néz ki ez a szoba amúgy. Empty inkwell. Knocked over, turned toward the room. Az azt jelenti, hogy... Ó, bassz meg, itt egy kés. Locked. And no key in sight. Nem azt akartam, hanem a kulcsot. Vagy, jó, a vadászkést fölvenni. Richly ornamented. Used during the fight, probably. Aha, itt is van valami. Canvas is cut. Somebody took a knife to the painting, looks like. Ennek mondjuk nem tudom, hogy mi értelme van. Én azt hittem, hogyha átvágja ott a képet, akkor meghal az illető is. Precious stone. Bloody fingerprint on it. Thief came for this. Must have. Tiny chain links next to it. From a snapped necklace. Seems there was a struggle. Looks valuable, but it's not what he came for. Oh. Sconce is bent, smeared with blood. Someone try to grab it? Blood on the window frame. Someone climb out? Fall out? Jewel was in the box, it seems. Centurion tried to steal it, but someone got in his way. They fought, struggled, that's clear. Ended with one of them flying out the window. Fall had to have killed them. Ezt megnézhetnénk, hogy van ott hulla. Jewel's still here though, so our Centurion must have been the flyer. Most mi a pénisz van? Ja, itt az Oriana. So, this is the tracker. A witcher, yes? Indeed, this is him. We found the body together. Then he set off in pursuit of the killer. And ended up here, but I've only found evidence of a fight. Seems the Centurions killed his last. Finally failed this time. Shame it happened too late for Cecilia. Hát igen. Poor girl. Always told her she chose her males badly. But I would never have suspected she could arrive with a murderer. I'll alert the staff. Have them see to her body at once. Meanwhile, we should sit. Okay. I will tell you everything in full detail. Vége lett a bulinak sajnos. Lemondta I caught him red-handed, attempting to burgle, rifling through my possessions. What did you do? Summon the guards? There was no time. I feared he'd escape, refused to give him the chance. He stood with his back to me, so I attacked. Oh. He struck his head on a picture frame as we struggled. He was bleeding, dazed, and then he drew a knife. Everything happened very quickly then. I knocked the weapon out of his hand and pushed him hard. He fell out of the window. Just so.
Egy szavát se hiszem ennek a nőnek. Könnyelműség volt rátámadni. Szerintem ne basszuk, lehet most. Azt hiszem, tudom, mit akart a tolvaj. Claim the man was trying to rob you when you walked into the room? Yes. He stood over my dressing table, pouring through my jewelry. Mm-hmm. After this is my guess. Picked it up while searching. Why, that's the heart of Toussaint. Oriana, how did you ever Opa. come to have it? I bought it many years ago from a young woman. Mitől olyan különleges ez az ékszer? Jewel seems important. Why? The heart is an heirloom. It belonged to my family for years. Then it disappeared. I didn't think we would ever recover it. Seems someone is very determined to find it. The thief left his tool bag behind. Found this drawing inside it. Look. Wow. Volt nála egy rajz, tehát biztos, hogy ezt kereste. The heart of Toussaint. Representation's pretty faithful. Centurion must have been on a job. Got very clear instructions what to look for. So it is not him we seek, but his employer. Is this the only evidence we found? Also happened on the weapon he attacked Oriana with. Hunting knife. Used to skin game. Oh. Got an emblem on its hilt. This crest is used by the lords of Duntine. The present master of the castle is a passionate hunter. Our next lead, Nagyon úgy tűnik, igen. Mehetünk a vadászhoz. Mi az a Duntine? Toxic? Nagyon szép estét. Remember the place. Abandoned ruin just a few years ago. More recently, the family's last heir, Roderick, returned to his ancestral seat and restored the castle. Know any more about this Roderick? His grandfather was an advisor to Queen Ademarta. The family received those lands as a grant for his service. Roderick is quite the recluse. He avoids society, preferring the company of a small team of knights, though the latter term is imprecise, as they seem more akin to vandals with crests on their shields. Utána kell néznem. Oriana, everything we discussed here, hope you'll keep it to yourself. Counting on it, in fact. Word gets out he, failed in his attempt to steal the jewel. His employer could run. We need to proceed cautiously. Discretion is in the interest of us all. I'll not ask what this is about, just as I expect not to be troubled about it again. By anyone. Forgive me, Madam Oriana, but might I have a word? You must excuse me a moment. Mit gondolsz Orianáról? Oriana, any thoughts? Few make me feel awkward, but in her presence, I sense anxiety, discomfort. Ismerős ez a rajz. The drawing. It's on the same type of paper the victims' names were written on. Drawn with the same ink, too. Seems the work of our blackmailers. They were not only behind the beast's murders, but also stole the Son Real and sought to steal the heart of Toussaint. Look, the wine, the jewel, both tied to you intrinsically. Coincidence? Not something I'm willing to believe. Worried about one thing. That somewhere at the end of this scheme, plan might call for an attempt on your life. It could be something else altogether. Na, miről? Te tudsz valamit, mesélj. My sister, Siana, might be among the schemers. She left court when we were children. My parents banished her from the duchy. Ez mondjuk elég nagy bunkóság. I've not seen her since. Miért száműzték? Ez egy nagyon jó kérdés. What did your sister do to get banished? Siana was cursed. Wow. Parents run afoul of some mage? No. She was born at an inopportune moment. Fekete nap átka. They said she was touched by the curse of the Black Sun. Geralt, is it true? Can an individual be evil because they were born during the wrong lunar phase? Could be the case. Could also be because they were treated like lepers from birth. Isolated, prodded, ostracized.
Ez sokkal valószínűbb, igen. She was angry at Hát the vajon whole miért? world. She felt inferior, felt pain, though she masked this with confidence, arrogance even. She could also be cruel at times. I recall one such situation. She persuaded Cedric the Coolbird that she could see the future in her dreams. We were children, and Cedric's brother was smitten with me. Én is, It was an Nándi. innocent Azt a childhood dinnyét onnan crush. elkapnám. Sienna knew of it. She told Cedric of a dream she had had, that he would die at the hands of his own brother. Cedric stole his father's sword and killed his brother. She destroyed 2 lives with a prank. Cedric mourns to this day. In the end, they forced her to leave the palace. A decade passed. More. I've missed her terribly. Már egy évtized nem látta a tesóját. Think your sister might be involved? Why? You see, I recall her always being rather possessive, throwing jealous fits if I had something she didn't. Here, that's normal for sisters. Rivalry. True. I suppose I gave as good as I got. There are times I miss that very much. The wine, its theft was the first clue. That's very much like her. She always did enjoy stealing my toys. But I grew almost certain when I saw the heart of Toussaint. Sienna received it from father as a gift. At a time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl. Someone wanted some of my wine. The same someone ordered our family jewels stolen. Or recovered. It's my sister. It must be. A fallen princess satisfying whims, going after lost luxuries? Could be right. Your mission has gained new import. You must go to Duntine, and if Sienna is there, you must find her. No matter what she did, she is not to be harmed in any way, shape or form. Nem fogjuk You must bántani. make sure of that. Mármint bántani nem fogjuk, csak... Így lesz. I'll find her if she's there. I hope you do. I very much wish to talk to her. Sister to sister. Your Grace, Geralt, I'd like to introduce... Regis! What a surprise! Azt a kurva I 700-át. had no idea you were in Beauclair. Ne bassz! My very dear friend, Detlaf van der Eretain, an arrival from Opa. Rosaire. We are lending our combined resources to the Witch's Hunt. Ah, yes. Splendid. Ez azért elég kemény egy találkozó. They came to pay me a surprise visit. A hercegnő so semmit I nem tud. invited Regis in for a glass of wine. Hogy ez mindegyik egy kibaszott vámpír. Ages, literally. Witcher, I hear you know Regis too. Even that you are friends. Így igaz. Few I can rely on like I can on Regis. Kinda hoping he thinks the same of me. Curious. It seems opposites really do attract. Don't be fooled, dear. Geralt has many merits. He merely hides them from the world very diligently. You said you're both aiding him with his contract. It involves the Beast of Beauclair, I suspect. Master Witcher, maybe you could satisfy my curiosity. What's it like going toe-to-toe with a Milyen hülye monster, kérdés ez? knowing you've only 2 options, to kill or be killed? Despite what you might have heard, I don't lunge at every monster I see sword in hand. Talking gets the job done for some. I wonder what a monster might have to say to you. It might want to apologize. My word. For what might the monster wish to apologize to a witcher? For killing. Though at times there is no choice, when loved ones are at risk and require protection. Wow. Akárcsak az embereknél. Same as humans. Put them in that situation, they'll kill too. You understand this. It must be why you and Regis are friends. If I understand you correctly, you would rather help a monster than kill it. If possible, yeah. Or at least try.
Enough about the Witcher trade for now. Regis mentioned you come from Nazaire. I spent time there as a child. Fond memories? It was wonderful. I was positively entranced by the land's fashions. Deep-cut dresses I found most fascinating. I believe we're running short on wine. I should go to the cellar, bring another bottle. Let me go. Wanna help, Regis? Know your wine a lot better than I know mine. We shall return forthwith. Oriana azt tudja, hogy a Dettlaff az, ugye? Ti is úgy gondoljátok. Don't you think? Vampires, a witcher, and the Duchess of Toussaint? My. Highly exceptional, Regis. Wanted to talk to you in private. You crazy bringing Detloff here? Geralt, allow me to explain. No, let me explain. He's dangerous, and you are gonna watch him. But that is precisely what I'm doing. Detloff believes you'll succeed in your task, and he'll not need to kill anymore. That is, not until he gets his hands on the men who kidnapped his Renna. Oriánát honnan ismered? Oriana? She really your friend? Can she be trusted? I met her years ago, before I met you, and before she settled in Beauclair. We'd not seen one another in... I can't begin to tell you in how long. But I shall tell you all about her some other day. Ne máskor meséljek, köcsög. Most vagyok rá kíváncsi. Tényleg csak véletlenül ugrottam? Hát tudjuk, hogy nem. Akkor tudom, hol vannak a zsarolók. Now listen close. Managed to learn where the blackmailers are. They're based at Duntine Castle. That's splendid news. If they are there, Renna must be there as well. Duchess expects we'll find her long-lost sister there too. Thing is, she might be involved. Could be behind the blackmailing. Do you mean to say your task now is to extract 2 women from the castle? Mean to say we can't breathe a word of this to Detloff, who wants revenge above all else. Igen, ezt nem kéne. Geralt, you must trust me. I've got a way with... No, Regis. Can't risk it. Gotta keep Detloff here while I go to Duntine. Alone? Alone. That way I can make sure neither woman will come to any harm. I hope you know what you're doing. Fine. I shall see to Detloff. Good luck, Az my miért friend. nem merült fel vajon, hogy ez a egy és ugyanez ez a két nő? Érdekes. Splendidly, Detlaff. Ah, I'm grateful you brought back those memories. You're back. It took you long enough. Contrary to what common folk believe, choosing a wine is not nearly as easy as it might seem. Especially a wine to be served to 2 exquisite ladies. Regis, gallant as ever. I regret all the more that I shan't finish the second bottle with you. Duty calls. Your Grace. Egy üveggel még igazán megírhattak Thank volna. you for your help. It's been invaluable. Geralt, will you see me out? Hát, igazából én innék még. Lett volna még mit megbeszélnem ezzel a társasággal, kár, hogy a hercegnő elhívott. You have exceptional friends. This Detlaff, an intriguing man to say the least. Hármat, Slack. Hogyha érdekel. Sokat mesélt magáról? Don't know him too well. He say much about himself? Not much, but I've a good sense of the true nature of those I meet. I'd not survive a week at court otherwise. So what's his? Sensitive, sad. He carries within him the weight of a terrible tragedy. He is a good man, but lost, which is why he comes across as grim. Ez mondjuk tényleg így van valószínűleg. Didn't expect the evening to end like this. Neither did I. But I have not drawn you out for a romantic stroll. I wish to make certain you know what you are to do. Mm-hmm. Gotta go to Duntine. I've decided my guardsmen will support you. You will meet them at Count de la Croix Mill. It stands along the Saône-Retour River, near the Cockatrice Inn. Yeah. Captain de la Tour and his men will await you there at midnight. You shall storm the castle together. Ez egy nagy fasság. Egyedül dolgozom.
Kaptunk egy bejegyzést Siennáról, a testvéréről. És Oriánáról nem kap? Dehogy nem, ott van. Csak kitakarom a fejemmel. Ori. Enyém a vár. Hazalátogatok, hogy áll a kertem. Még pedig azért, mert hát ha már nőnek a kertben a növények. Az igen. Az kilátás. És akkor tudnék különböző mutációkat fejleszteni. Most megnézem itt a Corvo Bianco szőlőt. Itt a kert. Ugye? Aha, na várjatok, azt hiszem lesz már. Igen. Yes, yes, yes. Fanyar megy, jöhet. Most mindet felveszem. Azaz. Jó. Működni fog a dolog. Srácok, itt a kertemben nőnek ezek a tök jó növények. Várj, azt hogy kell? Ez itt a kert. Még egy macska is nyávogott. Azt hiszem ráléptem farkára. Szóval, először is visszaöltözünk Witchernek, mert most már eléggé buzis ez a ruha így. Legenda, nem a vipera kell nekem, hanem a medve ezüstkard. Medve acélkard. Medve nyílpuska. És itt lesz a páncélunk. Így. Igen. Na, most már úgy nézünk ki, mint egy igazi Witcher. És akkor, amit szerettem volna, az az alkímia. Hiszen szerintem ezekkel a növényekkel, hát valahogy át kéne tudnom alakítani az egyik fajtát a másik típusúvá. Például vörös mutagént. Azt most csináltunk egyet. Köszi szépen, hogy itt voltál, Robi, nagyon szép estét kívánok. Zöld mutagén is jöhet, csak most nem tudom, hogy akkor ez hogy van. Nekem piros kéne inkább, meg kék. Várj, ilyen kéne hozzá, ez mi ez? Éter! Várjátok, mindjárt kiderítem azt, hogy lehet csinálni. Ó, ennyi. Király. Jó, akkor átalakítunk. A zöldet kell átalakítani, mert abból sok van. Nagy kék mutagént kérek szépen. Így. Meg egy nagy pirosat is, ahhoz pedig rubedó kell. Jó. Nagy vörös. Azaz. Még egyet csinálnék szívem szerint, csak nem tudom mi kell a rubedóhoz. Ó, fehér sirály, az simán meg lesz. Egy. Kettő. Csöcsök. 3. 4. 5. 6. Na ennyi biztos elég lesz már. És akkor csinálok még... Ez mi a fasz? Most a vitriol is kell hozzá? Basszus, nem már. Na jó. Akkor egy rubedót, így. És akkor mehet a nagy vörös mutagén. Jó, eddig. Akkor kell egy vitriol. És kell egy éter. Nagyon, nagyon komoly tánc. Állítólag rengeteget gyakorolta a hölgy. Na most nézzük meg, hogy tudunk-e itt durván mutációkat kifejleszteni, már pedig szerintem igen. Azt mondja, hogy például ez. Aha, piros kell hozzá, és zöld, mehet. Jó, kifutattuk ezt a mutációt, ez. Ehhez is vörös kell, bassza meg.
akkor még csinálnunk kéne. Egy vörös még kell, most kékből van viszonylag sok. Ez még soha nem sikerült egyébként nekem, srácok. Úgyhogy nagyon remélem, hogy most összejön, mert spóroltam rá, mint a kurva élet. Hogy minden egyes mutációt ki tudjak kutatni. Várj, vörösre kell még egy rubedó. Igen. Így. Oké, akkor most még egyet ki tudunk fejleszteni. Ezt itt. Mennyi? Adrenalin roham. A támadó erős intenzitása megnő 30 másodpercre. 30%-kal minden ellenfél után. Például 11 ellenfél ellen a bónusz 300% lesz. Szirides, nagyon szép napot. Örülök, hogy tetszik. A Sailor Moon. A picsába, itt még mindig kell vörös. 3 darab vörös mutagén kéne, hogy ezt is ki tudjuk fejleszteni. Basszus, ide meg 2, meg egy zöld. Jó. Nem adjuk fel. Nem adjuk fel, srácok. Viszont azt, hogyha megnézitek, még mindig nagyon-nagyon durván csóró a Witcher. És 190 pezetája van összesen. Ezért elég szánalmas. Ja, hogy... Kibasztam magammal, mert a zöldeket is átalakítottam. Bocsánat. Jó, zöldet viszont tudok még csinálni. Király. Mert abból van kisebb is. Persze, egy távoli ismerősöd ismerőse nézte. Tudom, hogy jól, hogy megnézted mindig. Előbb volt a Dragon Ball. Nyilván, hogy megnéztem utána a Sailor Moont is. Vagy fordítva volt? Nem tudom, melyik volt előbb. Mondjuk ugye a ruhájuk alapján egyértelmű lenne. Hogy mi? Nekem a Jupiter volt a kedvencem. Sose találnátok ki, hogy miért. Neki volt a legnagyobb tickója. Szánalmas. Elnézést. Gyerekkoromban így gondoltam, na. Már nem érdekel az ilyesmi. Kinőttem. Na várjatok csak. Az a baj, hogy nem szabadna most már a zöldeket elbaszarintani. Most az is elfogyott. Én úgy emlékeztem, hogy más módon is lehet még. Kék meg piros mutagént csinálni. De ezek szerint rosszul emlékeztem. Jó, mindegy, 2-t ki tudtunk most is fejleszteni, majd gyűjtögetünk tovább. Azt tudod, hogy amúgy az angol verzióban mit mondtak? Sőt, nem az angolban, a japánban is. A Hold prizmának az erejét kérte, hogy sminkelje ki. Tényleg. És kisminkelte, bazd meg. If my lips don't stink of wine, my wife won't know they're mine. Lemegyek ide. Megnézem, hogy az alkímia laborommal tudok-e valamit csinálni. Mert itt vannak ilyen fölösleges mutagének. Jó, ezeket ki tudom nyerni pénzért. Most szopadsz, ugye?
A saját izémbe fizetnem kell, ne őríts meg. Ja, jó, nem. Azt hittem pénzbe kerül. De nem csak az értékét mutatta. The Dutch is small, but Csak ezt gondolom a magyarok úgy gondolták, hogy ez túl ciki lenne, hogy azt üvöltözik ezek a középiskolás lányok, hogy sminkelj ki. Mondjuk tényleg az. Várjuk. Zöldet. Még tudok csinálni így. 1, 2, 3. Tudok abból nagy zöldet is csinálni. Egyet. Sajnos. Most van 4 zöld. Hogy van? Látok, mi kell? Bocsánat, nem ide akartam jönni. Hogy mi kell pontosan? És az meg most se fog összejönni. 3 vörös, 2 zöld és 2 kék. Na várjál, összegezzünk. Ide kell 3 vörös. 5. Mindegyikből 5 kell. Bazd meg. Soha nem fogom megcsinálni mindet. Az nagyon sokat kéne még lootolni ilyen mutagéneket, bassza meg. Mondjuk most valahogy a kékből jó sok lett. Na várjál? Akkor még lehet, hogy mégiscsak. Akkor most a kéket kéne alakítgatni. Sikerülhet. Pirosat kérek szépen. 3. Jó, csináljunk 3 pirosat. Mégpedig most kékből szeretnék átalakítani. Azt lehet? Hát nem. De miért nem? Jó, tudom, mert azt a receptet nem tanultam meg. Meg gondoltam, úgyis zöldből van a legtöbb. De fasz vagyok. Hát, akkor ezt most annyiban hagyom. Mondjuk nem mondom, hogy nem zavar, mert nagyon zavar. De most ezt abba kell hagynunk. Ezt a kotyvasztást. Ja, alszunk egyet, aztán megyünk. Felturbózzuk. Az igazi Witcher ágy, az ilyen. Sok párnával, nagyon kényelmes. És... egy kiadós alvás. Hát 2 órát aludtunk. És akkor innen szerintem mehetünk gyalog. Damiennel találkozni. Én ezt nem ismertem egyébként, Norbi, a pályaördögeit. Én, ha már ilyen sportanime, akkor a Gól királyt néztem. Illetve, hát közismert, ezt mindenki szerette, Mila a Superstar. You smell that? Those are the vapor souls. És mi van? Jaj, ne! Nem. Mit csinálsz? Jó. Elmentem a játékot. Akkor nem megyünk most még ide. Bazd meg! Srácok. Nem találkozunk Damiennel. Mert ez egy point of no return. Nem tudjuk befejezni a mellékküldetéseket, ha most itt tovább megyek a sztorival. Bazd meg! Akkor tudját... nincs is rá pénzem. Gondoltam, hogy ezt akkor gyorsan megcsináljuk. Visszaállítom a Corvo Bianco dicsőséget, de hát nincs egy fillérem sem. Úgyhogy a hercegi kamarás egyik megbízását gyorsan teljesítjük.
és tőle nagy jutalmakat fogunk kapni. És akkor így fog meggazdagodni most ez a csóró Witcher. Na, ehhez viszont kell egy ló. Gyere, paci. Gyere. Nem tudom, ezek ennyire kurvára kint vannak? Ezek a küldetés? Aha, mindegyik nagyon. Jó. Akkor inkább először egy gyors teleport. Saját birtokomról. El kell menni dolgozni, mert hát itt nagyon magas ám a rezsi. Egy ilyen nagy birtoknál. Fizetni kell a szolgákat, meg minden. Aztán üres a zsebe a Witchernek, hát ez így nem jó. Lehet, hogy el kell adnunk és venni egy kisebbet. Csak legyen rajta szőlő, az a lényeg. Az a baj, hogy ez így nagyon megtévesztő, hogy ennyi küldetést kijelöl nekem egyszerre. Jézusom, mi az? Oké. Ezek lidércek, bazd meg. Felkészülünk a fightra nagyon gyorsan. Kísértet olaj, hol van? Ez az. Oké, és ami még nagyon kell nekem, az a hold for. Hű! Új! Mehet! Pum! Kapta! Ele! Gyönyörű szép! Mehet! Remélem jó karddal ütöm amúgy az ezüst karddal. Te is kérsz egyet? Van, ezek elég kemény csávok. Amúgy az kicsába. Na, bocsánat. Hát gondolom a hercegi kamarás amúgy nem a lidércek elírtására bérelt fel. Itt valamit elbasztam szerintem. Nem már! Ilyen köcsök, nem, ez megölt. Ez nagyon megaláz. Picsába már, komolyan. Jaj. Kap el idért, kap el. Ja, mert 77. szintűek, én nem vagyok annyi szerintem. Egyik meghalt. Gyere ide! De gusztustalanul pofánszul. Ja, ez nem hiszem, hogy a hercegi kamarás küldetés, ez egy véletlen, hogy ebbe belefutottunk most szerintem. De volt nála a mutagén, ez nagyon fontos. Nagyon picit, de közelebb vagyunk a célunkhoz, hogy sikerüljön mindegyiket kifejleszteni. Hogy néz ki ez a hely amúgy? Ja, meg mennyi szőlő van itt, bázd meg. A betyár 700-át. De egyébként ez egy hercegi kamarás küldetés. Jó, akkor vegyük csak elő ezt a kardot. Most látok még egy vidércet. Jöjjön kérem. Mi a fasz? Ez mi a lógeci volt? Jaj! Most szopatsz. Hát nem lidérc, ez mi ez? Ez mi a kurva anyja? Erdőrém. Az anyád 200-át, akkor tüzet rá. Benyomom a kiváló rödbagyot, hogy gyorsan tudjak tüzet csiholni. Az igni jelet fogom használni, te szemét! Kurva! Te kurva! Úristen faszát! Már bocsánat, úgy értem, hogy egy péklapát. Azt a kurva, mi van veled? Áh! Hagyj békén a Witchert! Hagyjál dolgozni, bazd meg! Mit trémkedsz itt, erdő? Azt a goás kurva anyádat! Már bocsánat. Elnézést kérek a goás nézőimtől. Tű! Az majdnem fagyos lett, a kurva anyját. Na várj, egy kis pajzsot kérek szépen, meg még egyet megiszunk. Hát már rosszul lett egyébként a sokítókától szegény. Geralt! Az anyádat, te erdőkutya! Tessék! Mi a kurva? Ha még egyszer bedőlök ennek a cselnek, az meg én lehányom a pofámat. Jó, van pajzsunk, az a lényeg. Mindjárt megdöglünk amúgy. Nagyon durván megmérgeztem Geraltot. Már nem tudok healelni sem igazából. Áú! Jaj! A büdös faszba bassza meg! Nem fogok visszatalálni ide, ugye?
Nem fogok ide visszatalálni, az lesz a gond. Kurva sok ilyen hercegi kamarás küldetés van. Nem volt itt a butcher. Mert? Jézusom. Jó, akkor egész jó helyen vagyunk legalább. Hát most hogy fogok így átmászni a kerítésen? Várjatok! Jó, akkor nem mászok át, megalom őket. Mi volt ez? Hát nem ezt a élet akartam használni, csak mondom. Ez mindenféleképpen. Akkor mehet a érdem. Jó, rőt bagolj. Azt is megittuk, jó? Bumsz! Köcsög! Úrek, jó a kombó. Ezt nem tudtam, hogy a lüdércek ennyire tudnak dodge-olni. Az anyádat, te! Egy. Másik lidér. Bum! Én voltam a gyorsabb. Jó, ezt kikerüljük már. Tökéletes időzítés. Yes! Na. A lidércek megvannak, úgyhogy jöhet az erdőrém. Damn, something seriously wrong here. Na várjatok. Azt kéne megtudni először a bestiáriumból, hogy az erdőrém az milyen fajta. Erdei Jenny, az nem az? Hát biztos, hogy nem vámpír. Mit, vámpíroknál itt van az Oriana, vagy mi a fasz? Totál úgy elolvastam, hogy a Corvo Biancói Buxa. De Bruxa. Hát, hibrid? Erdőrém? No. Itterid? Erdei szellem? Ott van! Jó, tehát akkor reliktumolaj kell rá. Oké. Ez volt a gond. Egy Witchernek mindig fel kell készülnie. Egy igazi fightra. Hát nem találom a reliktumolaj. Jó. Mehetünk. Jó. Még egy. Én még kicsit megállíthatná, amikor meggyújtom. De nem nagyon úgy tűnik, mint akit megállít. Ez fáj. Ez nagyon fáj. Hagyd abba. Ezt olvastam egyébként, hogy valahogy ebben a felújított verzióban gyorsabban lehet váltogatni a Witcher jelek között, de nekem nem sikerült még rájönni, hogy hogyan. Mondjuk engem nem zavar annyira, hogy meg kell állítani. Nyugi! Most lesz a nyújtogató cseled? Ismer nekünk rossz pénzt. Még egyszer nem baszol át. Húha. Mondjuk nem sikerült megcsinálnom most. Gyorsan! Dodge, dodge, dodge. Jó. Meghaltál? Még nem. Sem bele. Áú, te pöcs! Jó, aztán megvan. Yes, megvan az erdőrém. Milyen nevetségesen esett pofára. Yes! Köszi szépen, Szak. Visszatérhet a lakosság. Csinálhatják tovább a szőlőt, gondolom.
Mármint szedhetik. Jézusom. Hullák. Charlotte naplója. A papír hullámos a rászáradt könycseppektől. Ez nagyon vidámnak hangzik. Kezdem azt hinni, hogy sosem sikerül megértetnem a dolgot Françoisval. Hogy sosem fogok tudni végleg megszabadulni tőle. Kétségbe esett könyörgésem süket fülekre talál. Hiába esdeklek neki, hogy hagyjon végre engem, illetve bennünket. Ostoba és naív volt, amikor azt hittem békén hagy majd, és rájön, hogy szeretjük egymást Alberttel. Belementem, hogy beszélek vele még egyszer utoljára. Nehéz lepattintani a csávót, úgy tűnik. Félreértetetlen módon közölni akartam vele, hogy nem mehetek hozzá, és muszáj elengednie. De az ital a fejembe szállt, és a szemeiben olyan megható volt a szomorúság. Egy égkövekkel teli erszényt kínált, kiöntöttem őket, és földet szórtam rájuk, mondván, akkor megyek hozzá, ha szőlő sarjad belőlük. François egy szót se értett az egészből, de ma legalább békén hagyott. Az ablakon át látom, hogy itt a vihar, és hamarosan szakadni kezd az eső. Kutyák ugatják a holdat, macskák is rákezdtek a szerenádra. Hosszú éjszaka elé nézünk, engem pedig különös nyugtalanság gyötör. Lehet, hogy ezzel még nincs vége a történetnek? Valahogy egy átkot sikerült magára hoznia? A szőlő nő belőle. Hát nem tudom, ez milyen átok amúgy. Bassz meg, egy kurva nagy kék mutagén! Erre van szükségünk. Yes! Csak meg kell szerezni hozzá majd azt a fajta receptet, hogy az ellenkező irányba is át tudjuk alakítani. Hát persze. Mondjuk adhatsz pénzt azért, hogy elírtottam itt a szörnyet. Faszfej. Itt nincs gond a pestis járvánnyal? Nincs. Szerencsére itt nincs a Witcher világában ilyen. Azt hiszem a könyvekben van amúgy pestis. Ennyi, ezt a kardot viszem. Te fasz vagyok, hogy ott hagytam azt a receptet, pedig én már találkoztam ám vele. Csak mondtam, hogy most zöldet ki akar csinálni, zöld mutagént. Hát úgyis annyi van belőle, mint a rossz sem. Hát... most nincs. Szerintem nem. Szerintem Toxic Velemben háború dúl. És amiatt van az, hogy a hullazabálok megjelentek. Tehát igazából ott a szörnyek. Tudom én, gólok, meg algúlok. Milyen volt? Egészségedre. Jó, egy kis bort azért viszek az útra. Kurva sok szőlőt loptam eddig. De ez nem fedezi a költségeimet, az a baj. Viszont, hogyha a kamaráshoz oda megyünk, azt szerintem kifizet. Jó, próbáljuk meg. Úgy emlékszem, már egyszer csináltunk ilyet, és hogy a herceg kamarás az egyesével is fizet a küldetésekért, nem csak ha az összeset elvégzem. Hogyne? Istenem! Mennyire királyul néz ki. Egyébként ezt nem tudom, tudtátok-e srácok, ez most nem a túszánról fogok mesélni, hanem a valóságról. Van egy olyan település, ide Budapesthez nagyon közel, hogy Tök. És Tökön, akárhogy is hangzik, van egy kurva jó borospince sor. Azt meg kéne látogatni. Még nem voltam ott soha. De kurva jól néz ki. Ha valakit érdekel, akkor keressen rá a neten, hogy a töki pince sor. És ne a töki pomposra keressen rá, mert azt hozza be először az internet. Az internet azt hozza be, jó. Ez úgy hangzott, mintha 74 éves lennék.
tök jó boraik vannak? Még nem tudom. De a nevükből ítélve igen. I've always dreamt of traveling to the north. Kibaszott hangulatosan néz ki ez a hely, úgyhogy szerintem már csak azért is megéri felkeresni egyszer. Hát jó, nem egy túszán, de azért elég király. My heart's about to burst from a surfeit of beauty. Igen, itt a hercegi kamarás. Ezek kik? A hercegi család. Ó, bassz meg, de durva! Itt vannak a tesók egymás mellett. A Sienna és Anna Henrietta. Mondjuk az úgy néz ki a Sienna, mint egy kisfiú. Lehet, hogy non-bináris. Gika, nagyon szép estét kívánok. Ha eleged van mogyoródból, látogass meg a tüköt. Greetings, Knight. My clerks have brought word of heroic deeds on your part. Na nézzük, mennyi pénzt kapunk tőle. Bár fel tudnánk abból új... Basz meg, 200 koronát kaptunk! Mi a csöcsömet csinálják azzal? Well, see you later. 2000-be kerül egy páncélállvány, bazd meg, vagy mi a pék? Hát jó, nem egy, de hogy azt a fejlesztést megcsinálni a lakásban. A csodálatos birtok van a házban, nem lakásban. Nagyon durva. Hát hogy lesz nekem ennyi pénzem? No, várjál, keresek egy árust, nem találtunk amúgy mindenféle fasságokat? Hát de egy túszáni kardot. Ezt mondjuk nem adom el, ezt a tök jól. Mondjuk lószerszám az van nálam pár. Ezért kapok néhány pezetát, meg ezeket a drága borokat is eladhatnám, ha nagyon akarom. Azt a kurva, ez tényleg nagyon drága. A bugyi, az én azt hiszem, hogy tudom, hogy ott a Kisalföldön, Kapuvár környékén van, nem? Győr. Tudom én. Gika. Nagyon szépen köszi a követést. Ja, azt hittem, hogy ez valami koldus fiú, akkor adtam volna neki egy pezetát, de csak játszik egy babával. De várj, ez a küldetés. Snow White. Name's Geralt. Hófehérkének hívott, geci. That hair, the scar, the frown. It's all perfect. Something you actually want from me? Or are you just gonna go on gushing about my attributes? I admire, good sir. Admire and desire. Wow. Such a threat in the eyes. Oh, so manly. Szerintetek ő leszopna? If you're trying to get me to meet with you some evening, afraid you're just wasting your time. An evening? Impossible. I shall require the soft light of mid-afternoon for this portrait. Le akar festeni. Portrait? Indeed. Yours. En face. Actual size. Én nem zárkózom el ettől. Behind you. Pose for me. You must. Naturally, I shall pay the compensation duty. Mondjuk az izével is lefestethettük volna magunkat. Aki a hercegnőt fogja mesztelenül. Együtt a hercegnőkben. It shan't, never worry. Lefestetett volna a kettőnket. A perfect landscape perfectly to frame your Ó, hogy el kell valahol menni. Itt nem jó a városban, hogy lefest. Menjünk. Én azt el tudom képzelni, hogy például
fognék egy jó nagy adag szőlőt, és csak azzal takarnám el a hatalmas Witcher péniszt. Palota nyugati kapujánál kell találkoznunk, mégpedig déltájban. Akkor vannak a legjobb fények. Hát jó. Úgyis melegen volt már. Most egy aktnak pózolni fogok szerintem. Dabas közelében van bugyi. Nem tudom, hol van Dabas, de... Yes! Srácok, én annyira vagyok tisztában a helyekkel, hogy inkább azt nem firtatnám. Én azt hittem, ez az ember. Bocsánat. Eltévesztettem. Amúgy tényleg hol a festő? Festő! Ja, hogy itt ül. Okay. Jól elbújták, te köcsög. Jó, déltájban visszajövök már is. Itt melletted alszom egyet. Tudod, merre van kőbánya? Na nem arra. Hát kőbányán én tudom jól, hogy mi van. A szopó fantom. Nem merek arra fele menni éjjel. Hát személyesen még én sem találkoztam vele, de gondolj bele, mennyire félelmetes, amikor mondjuk a suliban van valami program, mondjuk mit tudom én, mi volt legutóbb, amiért estig ott kellett maradnom. Ilyen, hát mondjuk farsang lesz majd februárban. Hazafele elbóbiskolok, aztán arra kelek, hogy hogy megjelent a fantom. Akkor mi van? Let's go. The things I do for art. We had best ride there, but we'll arrive faster and less fatigued. Jó. Menjünk lóval. A work of mine, turtle dove over the heath, hangs in the ducal palace. So does a cockatrice I cut down once. It's stuffed, maybe even with heather. I once had a cockatrice feather brush. Best thing for laying down tempera. I no longer have it. Nem is tudtam, hogy a temperát temperának mondják angolul. Why would a cat want a brush? To paint with, of course. And it was no common brush. Fantastic, as I said, and fantastically expensive. Hang on. Got a cat that paints? Yeah, if you care to call it that. He merely copies the works of his betters. And Ezt a macskája? Blade nagyon szép volt. Yes, Pierre Auguste Moustachois. It's no surprise you've not heard of him. He's a second-rate hack. És most azon van kiakadva, hogy nem is fest olyan jól az a macska. Let's go. Ez elég furcsa minden esetre. Lehet, hogy ez valami utalás volt amúgy. Tudom, egy csizmás kandúra vagy ott tököm tudja mire. Run, Roach. Na, itt megérkeztünk. We'll continue on foot. Rendben, menjünk gyalog. De aztán jó képű legyek ám a képem. Ladies, gentlemen, my lieges, forgive me for being forward, but have you perchance seen a set of paints and brushes nearby? Eugenie, I believe this peasant wants something from us. Jaj, de My bunkó. paints, my brushes, I had prepared them. They were here. We've not seen any journeyman's tools, my good man. Of that I assure you. There a problem? Yes, an immense one. I cannot Hát úgy nehéz. Festéknél kurva nehéz festeni. paints. I'm done for. Unless
you would be kind enough to locate them? Ja, persze. Damn it. Sure you left them here? Yes, right there. I'd prepared everything, set it out, ordered and organized. Might have toppled downhill or something. Fine, I'll take a look around. Mondjuk nem tudom, hogy állunk neki a keresésnek. And not vice versa. Right you are, Fingal. Take Baron de Cordell for one. Oh yes. Nyakamat szegném itt a Witcherrel, miközben egy festéket keresek. Állvány is volt? Itt van valami. Reeks to high heavens of turpentine. Király. Na, hát akkor szagolt ki, Witcher uram. Nem? Footprints. Clear, but curiously small. A macska vitte el? Vagy mi a pénisz? Footprints. Smudged. Most nem tudom, hogy itt hogyan folytassam a nyomkövetést. Véget értek a lábnyomok. Bazd meg! Várj, itt valami szagmintát fogtam. Így most nem tudom, hogy jó irányba megyek el. Nem. Ezt nem vettem észre eddig, hogy itt szag is van. Pedig hát mondta. Azt a kurva, hogy került ilyen messzire? Na, nem áll. Úgy, megvan. Got paint drops here too. Most komolyan a barlangba ne őrjíts meg. Hát ez jó nagy geci volt ez a tolvaj, most bevitte a barlangba a festéket. Another stain. Could very well be a lead. Jézusom, ezek még... A nekkerek vitték el a festékemet? Faszfejek. Hát ezek most ezt nagyon meg fogják bánni. De várjál, nem is nekropágok, de hülye vagyok. Ogroidok. Ogra valaki arra. Question is, why? Jó napot! Egy, nekker. Ez nagyon fáj. Hülye pap. Azaz, lenyisszantottam a kacsóját. Így lopják festéket közelebb, köszön. Mármint legközelebb. Ott van. Ne szereked. A véredet fogom festékként használni, te tolvaj. Én úgy érzem, ez egy kicsit túlzás volt ez a büntetés amúgy. Tehát tulajdonképpen a nekkerek annyit ártottak nekünk, hogy elvitték a festéket. Én meg kinyittam egy falkát. Ott a festék. Paints. Don't look ruined. Painter should still be able to use them. A pikor. Ezt hallottátok már a festőre, ezt a kifejezést? A pikor. Kurva anyjukat egyébként, hogy a nekkereknél nem volt mutagén. De én most be fogom építeni az aktív szókincsem. Piktor! Basszus, tényleg? Francba, köszi! Mert ez elég gáz lett volna, úgy építem bele az aktív szókincsembe, ahogy nincs. Tehát Piktor! Jó!
Mondjuk így már van értelme. Mert hogy picture. Found your things. Splendid. Where were they? And... is this all you found? I left so much more. Should have kept it all with you, not left it lying around. Followed some paint tracks to a necker lair. Seems the beast's made off with your supplies. Slack, ezt most elrontottad. Így nem építhetem az aktív szókincsembe. Hogy egy passzopó szemétláda fog eszembe jutni. Impossible. They splashed paint on the wall in a rage. Unimportant. In any case, it's a good thing you found the basic colors. Shall we? While waiting, I spied a superior spot. Na, hála az Istennek. Végre. Végre lefestik ezt a csodálatosan szép Witcher férfi testet. Na mutasd. Ez egész jó háttérnek tűnik, nem? Most komoly? We have had fantastic luck with the weather. The light is perfect. Messzebbre nem mehetnénk, bazd meg. Painting this masterpiece gonna take long? A mere 6 hours. 6 óra. The sun won't allow us to work any longer than that. Oh, but the time will fly by. Hát remélem ihatok közbe. Hát, én bírok 6 órát állni a napon, csak hadd kapjak hozzá bort. No need to swap tales. No. Your expression, your posture, they must be just so. You must look alive with fire in your gaze. Lethargy is out of the question. Come on, give it some thought. You could title the painting A Witcher Lying Senselessly on the Heath. You jest. A jesting Witcher. Ezt milyen megalázóan mondta. A jesting Witcher. Come on, Roach. A Witcher le tud égni? Mármint ez. A Rivia Igerált. Mert mindig nagyon fehér a bőre. Yes, just look at the view. Breathtaking. Ez tényleg elég jó háttér lett, haver. Akkor fesső. Pretty, I guess. Now, you must carefully consider in what pose Na, you wish to megmondom. Szevasz, Bleach, nagyon szép estét kívánok. Na nézzük, milyen pózok a lehetségesek. Srácok, ha gondoljátok, akkor majd mondhatjátok, hogy milyen pózba álljak meg. All is ready. We may begin. Have you decided on the pose you'd like to adopt? Tessék. Lóháton, hősi pózban, vagy merengőn. Ezek a lehetőségek. Hát Norbi akkor azt hiszem, hogy a 2-esre gondol. 1, 2, 3, csak írjátok be, akit érdekel, hogy melyik pózban leszek. B. Az a 2? Úgy látom, gyorsan nyert a 2-es, úgyhogy akkor az lesz, srácok. Mert Norbi is azt írta, Bladeland, Zsolt és Bleach is. Úgyhogy már megy is. Hősi pózban leszünk, srácok. De köszönöm szépen a szavazatot a többieknek is. Márton, nagyon szép estét. Ah, splendid! A heroic pose, of course. The bold warrior, his sword. De remélem azért mesztelenül. Ready to run at the... well, that willow over there. I will paint in a griffin later. Shall I begin? Or would you prefer to adopt another pose? Kibaszott menő ez a póz. Hát ezt én is lefesteném, ne hülyeskedj. Csináld. Go ahead. 6 óráig így állni mondjuk, az nem szar. Be so kind as to adopt that look you gave me when I first asked you to work with me. That intense scowl of an angry wild man about to butt heads. Yes, excellent. Now, hold that. Do not budge.
Király. Jó lesz ez a festmény. Na. This gonna take much longer? Not much at all. We'll run out of daylight soon. Please, keep your head still, in the same position. Fine, I'll try. I'll also try to remember to never trust a painter again. Griffin! Yeah, I know. You'll paint me later. Gods! Tényleg ott egy grip. Run and hide. Dearest mommy! Dearest mommy! De... remélem el tudod szökni a festő. Hát... szerintem a grip az nem fog megállni neki pózolni. Úgyhogy inkább megalom. Na gyere csak! Hopp. Ő akarta oda festeni, hát tessék. Szemügyre veheted. Ha jól nézd meg, mert mindjárt megadom. Hát, vagy ő engem, ugye? Sikerült kigyújtanom? Aha. Bum! Ez nagyon fáj, te faszopó. Elnézést. Hülye grip. Kellett neked, vazd meg, egy Witcherrel kezdeni? Au, ez nagyon fáj. Hagyja be ezt a szárnyazást, kérlek. Nagyon éles a csőre. Most ha szembe jön, akkor lelövöm. Bum! Ez nagyon-nagyon szép volt. Úgy, gyerünk! Jó? Hú, micsoda dodge. Au! De ezt még kibírta a pajzsom. Jó, még egyszer vissza. Gyenge volt. Mit csinált? Vércek, bassz meg. Jó, már is truál a Witcher. Kapta. Na, abba maradna már a vérzés. Kivégeztük, mint a posta elsőre. Na. Gyere, fested. Csak a nyelvét, azt ne fest ennyire. It was a griffin's hunting ground. Oh, that thing scared me to death. Not quite to death. You are alive. Not least because you chose a witcher to sit for you. How's the painting? It survived too? It did. But I cannot show Nem mutatja meg, bazd meg. I never display unfinished work. Jó, akkor pesd le You rá a can see grippet. it tomorrow, after midday, where we met. Jó. I shall display Viszont lehet, it hogy van mutagén a gripnél. Monstrous beast. Shall we immortalize it in the painting? Persze. Hogy ne szeretnénk griffet, nem? Yeah, let's add it. Carcass can serve as your prop. Splendid. Interesting color palette. And the textures and the proportions. It will do. Yes, it will do. But I shall paint it in later, in my atelier. There's an excellent illustration in the Encyclopedia Maxima Mundi. I fear this specimen is, well, too far cut and chopped. Very well. That will do for now. I shall polish the details later. No point struggling on in this fading light. I almost forgot. Payment for your troubles. And I thank you for saving my life. Though, in doing so, you did also save your lives. For posterity. Akkor már nincs más dolgunk, mint el... Ó, kaptunk 300 koronát. Még több, mint a kamarástól, amit ki tudtunk zsarolni. Ennél egy trófea van, és ennyi. A büdös franc. Kivágom belőle azt is. Minden fillérre szükségem van most a csóró Witcherrel. Jó, keressünk egy gyors utazási pontot. A magyar Witchernek a bicskára jutott eszedbe?
magyar Witcher azt tudod mit csinál? Levág egy disznót. Aztán izét, veres hagymát harap mellé. Come on. Aha, itt a nagy tér az jó lesz. És akkor holnap délutánig kell várni, azt hiszem. És meglátjuk. Jó. Hát a 3 óra az eléggé délután már. Türelmetlen vagyok, látni akarom a képet. The Duchess summoned him. I wonder what for. Picsába, azt hittem, aki van állítva a képen. Ez mi? Kurva jól néz ki egyébként ez a kép is. Was that truly necessary? And our knights, what are they? Chopped liver? De... Várj egy napot. Még mindig várnom kell, ne hülyéskedj. Na jó. Hát nem 2 napról volt szó, amúgy csak mondom, hanem 1 napról. Hogy néz ki ez a csaj? Ó, csak nem maga van a festvényen, Witcher uram. Tudtam, hogy mesztelen lesz. Greetings. Geralt, there you are. So, our painting. Are you pleased? Is it to your liking? Do tell. Nem vagyok műértő. Nem pont erre számítottam. Jó, mondjuk azt, hogy szép, hát dicsérjük meg, nem? It's nice. Shows a lot of Én képzelőerőről tanúskodik. Don't recall undressing before posing. Nem, a Griffen áll. Norbi. Other details are a bit off too. Mindjárt megnézzük közelebbről a képet. Imagination is an artist's chief tool. Heard the same from a certain poet. He embellishes and invents chiefly. Perhaps you'd care to buy the painting. Jézusom. Given our rapport, I shall take a loss. For you, De megvesszük egyébként, ha tudom. at a special price. Baszd meg! Ez hülye. 8 monstert ölök meg annyi pénzért, bazd meg. Ez a jutányos ár. Nincs elég pénzem, tanár vagyok. As special as it is, that's still quite a price. Afraid I don't have that much coin. Not a problem. Come back when you do. Though I cannot guarantee someone won't have beaten you too. Basszus. Was that truly necessary? And our knights. Ez kínos, nem tudjuk megvenni. Nézd meg! Na, várjál, próbálok úgy állni, hogy jól lásd. Ott van a griff. Ott van mögötte a griff. A kis pofája van a bal lábamnál. Meg a szárnya a jobb lábam alatt. Ő azért, hogy modellt álltunk neki, meg azért, hogy megmentettem az életét, 300 oránt adott nekünk, vagy mit, koronát. És 1000-et kér a képért. Hát menjen a faszomba az ilyen. Állítólag azt szokták mondani, az üzlet a tisztességes módja a lopásnak. Srácok! Mára ennyi volt a buli. Jövő héten... Mindjárt mondom. Jövő héten még minden ugyanúgy lesz, mint ezen a héten, tehát kedden folytatjuk a God of War Ragnarököt. Szerintem akár be is tudjuk fejezni most legközelebb kedden. Csütörtökön... miért akartam azt mondani, hogy Last of Us? Amikor nem, hanem...
Resident Evil Revelations 2. Azzal még el leszünk szerintem egy darabig. Vasárnap pedig folytatjuk ezt a játékot. Mellékküldetések azért még vannak bőven. De, ami ennél érdekesebb, mert hogy a jövő hét az nagyon változni nem fog az elheti programhoz, hogy az azutáni hét viszont elég durván igen, tekintve, hogy már hétfőn én szeretném játszani a vadonatúj játékot, a Forspoken-t. Kipróbáljuk hétfőn, tehát nem holnap, hanem ahhoz egy hétre. Holnaphoz egy hétre. Majd azon a csütörtökön meg már a Dead Space-szel játszunk. Úgyhogy durva lesz, hamarosan jönnek az új játékok, srácok, kipróbáljuk őket rögtön. Én bízom benne, hogy akkor pont úgy jön ki, hogy a God of War-t azt előtte végig tudjuk vinni, és akkor nem kell félbehagyni. Nagyon szépen köszi, hogy itt voltatok. Gyertek máskor is, legközelebb kedden találkozunk, hogyha jöttök. Szevasztok, nagyon szép éjszakát!